Sziasztok! Nagy tisztelettel köszöntjük körünkben Panyi Szabolcs oknyomozó újságírót, a V-Square visegrádi regionális tényfeltáró platform és a Direkt 36 tényfeltáró portál munkatársát, aki 5-ször nyerte el a minőségi újságírásért díjat, és szintén 5-ször a Transparency Soma díjat. Nagy öröm számunkra, Szabolcs, hogy elfogadtad a meghívásunkat, azért pedig külön köszönet, hogy gondolom, hogy itt az elmúlt hetek, napok elég sűrűek voltak számodra, és mondom, a tegnapi nap meg kifejezetten zaklatott lehetett, és idegileg megterhelő, ennek ellenére tudtál időt szakítani arra, hogy itt legyél velünk a Ketchup-esten. Én Raskó István vagyok, a Ketchup híreknek az újságírója, és bevallom, hogy készültem egy tervvel így a beszélgetésre, hogy milyen íve legyen az estének, de ugye a tegnapi nap az annyira sűrű volt, és olyan sok újdonságot hozott, hogy úgy gondoltam, hogy esetleg beszéljünk ezekről az aktualitásokról. Nem akarom sokáig magamnál tartani a szót, de így egy rövid összefoglalót, hogy mi is történt tegnap, bár gondolom mindannyian követtétek a híreket, de azért, hogy meg legyen az alap, ugye tegnap hozta le Szabolcs a Facebook oldalán a Szijjártó Péter és Szergej Lavrovnak a 2020-as telefonbeszélgetésének a leíratát. Itt ugye Szijjártó arra kérte Lavrovot, hogy tolja meg Péter Pellegrini akkori szlovák külügyminiszternek a kampányát azzal, hogy hívják meg a Krembe. Ugye szintén tegnap jelent meg a Mandineren, hogy te megadtad a Szijjártó Péter telefonszámát egy uniós ország nemzetbiztonsági szolgálatának, és erre a kormány médiában már az a narratíva jelent meg, hogy ennek köszönhetően tudták őt lehallgatni. És a Mandiner lehozott egy beszélgetést is, kiderült, hogy téged lehallgattak, és ez alapján arról írtak, hogy te Orbán Anitának a Tisza külügyi vezetőjének a barátja vagy. Orbán Anita vezette külügyminisztérium dokumentumaihoz egy kormányváltás esetén hozzáférnél, javaslatot tehetnél arra, hogy kidolgozzon ott a külügyminisztériumban. Bocsánat, már nem tartom tényleg magamnál sokáig a szót, csak hogy... És egész pályás letámadás indult ellened, hazaáruló lettél, legalábbis annak titulálnak, egy idegen állam szolgálatában álló ügynöknek, aki Magyarország érdeke ellen dolgozik, és a kormány már azt is nyilvánosságra hozta a Facebook oldalán, hogy a hazaárulás büntetőjogi tényállásának felel meg, amit te tettél, és Orbán Viktor pedig utasította az igazságügyi minisztert, hogy vizsgálja ki az ügyet. És erre te még este kitetted a posztodat, hogy már 4 éve dolgozol egy oknyomozó könyvben, amivel annak mész utána, hogy az orosz titkosszolgálatok hogyan hálózták be a magyar államot, a politikai szereplőit, a politikai elitet, és hogy már több mint 100 háttérbeszélgetést és lefolytattál, interjút készítettél, és igazából azt írtad, hogy az összkép az rendkívül riasztó, és hogy az oroszok nem visszajöttek, hanem igazából valójában soha el sem mentek. Tehát ugye az volt az eredeti tervünk, hogy az oknyomozó újságírásról beszélgetünk, mint műfajról, de szerintem kezdjük ezzel, mert itt rengeteg minden történt. Igazából az első kérdésem az lenne, hogy esetleg a rendőrség nem keresette már meg. Először is köszöntenék mindenkit, és elképesztően jó érzés, hogy ekkora hatalmas tömeg előtt beszélni, tehát Budapesten nem érdeklődnek ennyien irántam, és tudom, hogy most ingyen reklámot kaptam, tehát nyilván ez is benne van, de azért szeretném azt gondolni, hogy nem csak ez, de tényleg nagyon jó érzés, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek, és hát köszönöm nektek a meghívást, és még az előző felhíváshoz annyit, hogy itt azért ugye a budapesti központú nagy médiumok nagyon sok támogatást, 1%-ot be tudnak gyűjteni, és hát az én példámból is látni, hogyha egy budapesti, országos médiában dolgozó újságírót kipécéznek, akkor én tök nagy nyilvánosságot kapok, de ugye közben elsikkad az, hogy mivel ennyire Budapest központú ez az ország, elsikkad az, hogy milyen igazságtalanságok történnek más városokban, vagy hát falvakban akár.
úgyhogy támogassátok a ketchupot, ha módotokban áll. Hát nagyon sok mindent kérdeztél, de még egy technikai dolog, hogy kicsit beteg vagyok, tehát azért ezek ilyen szarul, illetve a hangom is ezért nem a legerősebb, és van nálam valamilyen cukorka, amit kisrakok, mert be kell majd vennem egy pár darabot, hogy ne köhögjek. A kérdésedre visszatérve, tehát hogy alapvetően az én elmúlt időszakomat azt határoztam meg, hogy nem vagyok jól. Valószínűleg az antibiotikum miatt fel sem ment a pulzusom egyébként tegnap, amikor láttam ezeket a sztorikat. Nyilván nem jó érzés, de hogy azt azért meg kell értenie az embereknek, és hát a kérdésedből nekem az jön le, hogy azért sokan többet gondolnak mögé, mint ami látszik. Tehát ez egy politikai színház. Tehát nem én vagyok itt az érdekes, rajtam keresztül most az Orbán Anitát akarják ugye támadni. Korábban is, amikor újságírókat támadtak, akkor alapvetően egy ilyen az ellenzékhez próbálták kötni az újságírókat, és igazából mi mindig csak ilyen, hogy is mondjam, ilyen eszközei voltunk annak, hogy a hatalom az megpróbálja lejáratni az ő kritikusait és ellenfeleit. Persze azért nem akarom elvitatni, hanem a saját önértékemet, tehát volt, amikor nem tudom, Pegasus kémszoftverrel megfigyeltek, a forrásaimat akarták felderíteni, ugye ebben a beszélgetésben is, amit említettél, amit elhallgattak. Itt egy nagyon érzékeny forrással beszélgetek, akiből én próbálok kihúzni információkat Szijjártó Péter és Szergej Lavrov kommunikációjáról, és hát ott valóban egy hibát elkövettem, de nyilván nem gondoltam, hogy bárki hallgat engem, tehát így próbáltam vetíteni neki. Ugye most, ha többet elmondanék erről, hogy miért mondok neki ilyeneket, abból talán jobban beazonosító lenne ez a forrás, azért ezt nem mondanám el. De az a lényeg, hogy nekem ott a küldetésem saját magam szempontjából az volt, hogy két nagyon fontos dolgot derítsek, amit évek óta nyomozok, és ami részben Szijjártó Péterhez, illetve az orosz kapcsolatokhoz köthető, és ebből az egyik volt az, hogy ő Szergej Lavrovval hogyan kommunikál. Az egyébként kicsit rosszabbul érint, tehát hogy egyébként 2023 óta próbálom a bizonyítékokat gyűjteni erre. És ezt is azért rossz hallani, mert nekem is rossz volt hallani, amikor források azt mondták, hogy ez egy nyílt titok. Tehát, hogy ez évek óta egy nyílt titok európai vezetők körében, hogy Szijjártó Péter szinte élőben kimegy a szünetben egy európai külügyminiszteri tanácskozásról, vagy egy európai csúcsról, és hívja Szergej barátját, és akkor elmondja, hogy mi a magyar pozíció, mit beszéltek ott éppen a teremben, és nem tudom. Tehát ez tényleg egy nyílt titok, és azt így magyar állampolgárként is így nehéz volt ezzel szembesülni, hogy ennyire leszarnak minket. Tehát, hogy erről nagyon sokan tudnak, nagyon sokan tudtak, de azzal érveltek, hogy egyrészt Magyarország sosem volt annyira fontos, hogy ezt az információt kijátsszák. Másrészt ez ugye egy nagyon érzékeny dolog, tehát Magyarország mégiscsak egy EU-NATO szövetséges, és ha ilyen információ keletkezik, azt ugye a szövetségi rendszerben azt nem nagyon szokták használni, inkább elrakják a fióknak a mélyére. Még hát arra is van szó, hogy nagyon sok esetben ugye ezek titkosszolgálati eszközökkel rögzítik ezt a kommunikációt, és fontosabb ennek a kommunikációs csatornának a monitorozása, tehát az, hogy akik ezen kommunikálnak, ne tudják azt, hogy őket hallgatják, mint hogy esetleg egy információ, hogy szivárog ki az oroszokhoz a magyar külügyminiszteren keresztül, hogy mi hangzott el a szobában. Tehát, hogy fontosabb az, hogy ez a kommunikáció monitorozható legyen, mint hogy ezzel az információval előálljanak. Tehát nagyjából ez a kontextus. És hát a hazaáradózás, tehát hogy ez tényleg a politikai színház része. Tehát, hogyha bárki komolyan gondolná, hogy én bármilyen bűncselekményt elkövettem, akkor Orbán Viktor nem az igazságminiszterét utasítaná, aki ilyen TikTok videókon szokott szerepelni leginkább, tehát hogy az ő tevékenységéből ez az, ami látható, hanem nem tudom, hogy te is mondtál, jönnének a rendőrök, tettek volna feljelentést. Nem tudom, hogy a közönség tudja, hogy az Európai Unióban, uniós országokban hány újságíró van börtönben. Nem tudom, számot valaki. Nulla. Azerbajdzsánban, Törökországban, Grúziában, tehát EU kívüli országokban
szokás az, hogy újságírókat bebörtönözzenek. Én nem tartanám logikusnak és racionálisnak, hogy főleg itt a választási kampány hajrájában Magyarország fel akarna kerülni erre a térképre. Tehát én abszolút nem tartok semmi ilyesmitől. A nehéz ebben számomra érzem inkább az, hogy mondjuk idősebb rokonoknak elmagyarázni, akik az M1-et nézik, meg ezeket a propaganda csatornákat fogyasztják, hogy amit ott látnak, az nem a valóság. Tehát ezt úgy szoktam mondani, hogy az állatvilágból ismert ez a jelenség, hogy amikor egy macska fél, akkor így felborzolja a farkát, hogy így nagyobbnak látszódjon. Amikor egy varangy egy ellenséggel találkozik, akkor úgy felfújja magát. Tehát, hogy nagyjából ezt kell elképzelni erről, vagyis hát magamnak így értelmezem ezt a kormánykommunikációt is. Én ebben a pániknak a jelét látom őszintén szólva, megpróbálnak minél félelmetesebbnek, minél hatalmasabbnak, minél diktatórikusabbnak látszani. Hát, ha ezzel az érzettel meg tudják félemlíteni az embereket, és majd nem tudom, kussolnak, vagy nem szavaznak, vagy nem tudom. Tehát emögött egyszerűen ennyi van. Láttam a Facebook oldalon, hogy rengeteg üzenetet kaptál, amiben aggódnak érted, ismeretlenek is, vagy olvasóid, illetve nem csak a te testi épségedért, hanem az általad összegyűjtött adatokért, mert ugye azt se titkoltad meg, ugye közé is tetted, hogy már ez a cikkkel is készültél régóta, illetve hát már egy komplett könyvet hoznál le a orosz befolyásolásról, térnyerésről, hogy itt teszel esetleg óvintézkedéseket, vagy hogy tudod ezeket az információkat úgy megőrizni, hogy ne vágjanak el. És bocsánat, miért visszaadom a mikrofont, hogy tartasz-e attól, vagy fel vagy arra készülve, hogy esetleg van más lehallgatott beszélgetésed, amivel megpróbálnak tovább hitelteleníteni. Mert nyilván ez a céljuk, hogy téged a közvélemény előtt lejárhassanak. Persze, hát nekem arra kell számítanom, hogy igazából, ha egy beszélgetésemet lehallgatták, a korábban 7 hónapon keresztül volt egy kémszoftver a telefonomon, tehát nyilvánvalóan gyűjtöttek rólam elég mindent. Én azért ebből a beszélgetésből is, ami itt kiszivárgott, ahol tényleg itt egy nagyszájoskodom, meg ilyesmi, tehát azért rólam tudják, hogy én egy elég bevállalós újságíró vagyok, tehát hogy én mindent megteszek, hogy az információt ezt megszerezzem. És hát ezen a Szijjártó sztorin, ezen 2023 óta dolgozom szerintem, tehát akkor hallottam először erről, hogy ilyen típusú, hát szerintem illegitim kommunikáció zajlik, és gyűjtögetem az információkat, és természetesen teszek óvintézkedéseket. Hogyha velem bármi történne, akkor a kollégák ehhez hozzá tudnak férni, tehát ez sajnos ma már a világon ez egy létező műfaj. Amikor volt a Pegasus projekt nevű nemzetközi oknyomozás 2021-ben, amikor a Pegasus nevű izraeli krímszoftvernek az áldozatait, meg a felhasználását terítettük fel, azt egy olyan párizsi oknyomozó központ vezette, ami direkt arra jött létre, eredetileg arra jött létre, hogy meggyilkolt újságíróknak a történeteit befejezze. Tehát ugye itt azért nem erről volt szó, de például bebörtönzött újságíróknak a történeteit befejezni ilyen módon. Még egyszer mondom, tehát, hogy azért Magyarországon ilyen határokat nem lépett át még a hatalom. Nálunk azért nincsen hagyománya ennek a típusú erőszaknak. Ez egy tök jó dolog egyébként, ez nem evidens. Tehát ugye Szlovákiában, ahol van azért elég erős maffia aktivitás, vagy hát volt, ugye a Ján Kuciák ott egy fiatal oknyomozó újságírót 27 évesen a mennyasszonyával meggyilkoltak. Máltán felrobbantottak egy újságírónőt, Hollandiában egy drogbandák után nyomozó újságírót gyilkoltak meg. Tehát újságírógyilkosságok úgymond a civilizált európai világban is történnek. Magyarországon ennek nincsen hagyománya. Én nem érzem, hogy nekem fizikailag bármitől kellene félnem, és viszont tök aranyos, hogy tényleg nagyon sok olyan üzenetet, meg támogató, bátorító kommentet kapok, amiből viszont az látszik nekem, tehát egyrészt nagyon jó érzés ez a szeretet és támogatás, de közben a szívem szakad meg attól, hogy tényleg itt a Magyarország egy nagy része azt hiszi, hogy rám vagy másokra valami nagyon súlyos
fenyegetés várhat. Tehát, hogy ezt a típusú ilyen rettegést, félelmet elhintették a magyar közéletben, szerintem ez bűn. Tehát ez nem normális, hogy egy ilyen környezetben kell élnünk, ahol így hetek óta majd azt várjuk, hogy milyen hamizászós robbantás, vagy álmerénylet történik, vagy hogy milyen lejáratú videók, AI-jal manipulált, nem tudom, mik jönnek ki a ellenzékről. Ez baromira nem normális, hogy egy ilyen világban élünk. Még egy kérdés erejéig visszatérve ezekre az állításokra, hogy kívánsz reagálni arra, ami megjelent így azzal kapcsolatban, hogy neked mekkora befolyásod lesz majd egy karon? Hát, nekem semmilyen befolyásom nem lesz. Én nagyon remélem, hogy a következő kormány sem fog engem szeretni, mert akkor végzem jól a munkámat, hogyha engem a mindenkor hatalmon lévők azok nem kedvelnek, az azt mutatja, hogy kekeckedem, és hogy ellenőrzöm a hatalmat. Tehát itt tényleg arról volt szó, hogy most ugye forrásvédelem miatt nem tudok erről többet mondani. Nekem sokkal egyszerűbb lenne, hogyha elmondhatnám, hogy miért ezeket a érveket dobtam be, de itt arról volt szó, hogy próbáltam valakiből információt kiszedni, mert egyszerűen akkor azt éreztem, hogy hibással, mert ezt nem terjeszkedhettem volna túl ilyen szinten, de addigra már annyira ráfixálódtam, mert hogy ki kell derítenem, hogy milyen eszközökön, hogyan kommunikál Lavrov és Szijjártó. És ugye, amit bevágtok ebbe a beszélgetésbe, itt arról van szó, hogy Szijjártó Péter csak az nem hallgatta le, aki nem akarta. Ő mobiltelefonon hívogat mindenkit, tényleg az utolsó magyar külföldi befektető cég vezérigazgatójának is megvan a telefonszáma, és neki nagyon sokszor szóltak magyar biztonsági tisztek is, meg a saját kollégái is, hogy ugyan nem kéne már nyílt vonalon telefonálni. 2022-ben írtam meg, hogy a teljes külügyminisztériumát, amit ő vezet, azt az oroszok meghekkelték. Én azt gondoltam, hogy legalább akkor hogy rájött arra, hogy talán így ezek a kommunikációs csatornák, ezeket kéne biztosítani, ezek szerint nem jött rám. Tehát nekem semmi közöm ahhoz, hogy őt lehallgatták, ez alapvetően, és akkor most egy új részletet elárulok, tehát ez alapvetően nem azért történt, mert Szijjártó Péter vagy Magyarország érdekes lenne. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy a legtöbb európai titkosszolgálat az nem Szijjártó Péter hallgatja, csak ő van a vonal túloldalán. Vagy pedig, amikor biztosítják a belga meg az EU-s biztonsági szervek egy brüsszeli EU csúcsnak a biztonságát, tehát hogy ott ne legyenek kémek, átvilágítják az utolsó pincért, séfet, nem tudom, technikai személyzetet, tehát hogy biztosak legyenek abban, hogy senki nem dolgozik az oroszoknak például. Tehát ez teljesen természetes, hogyha egyszer csak azt látják, hogy megy egy ISM hívás egy moszkvai számra, akkor valami gáz van. Tehát ő tette magát rá a radarra ezzel, és itt nem arról van szó, hogy nekem elkezdték dobálni ezeket a bizonyítékokat, meg ezeket az anyagokat erről a beszélgetésről, hanem én, amikor először megtudtam, hogy tehát nekem úgy beszéltek, hogy ez egy nyílt titok, akkor megpróbáltam felkutatni olyan forrásokat, akik erről tudnak részleteket. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ahogy mondtam, mivel ez egy szövetségen belüli szereplőt is érintő mondjuk a hallgatás, ezért ezek az anyagok mennek a fiók mélyére, mert hogy ez igazából mindenkinek ciki, mindenkinek félrenéz. Tehát, hogy én ebbe azért elég sok munkát tettem, hogy ezeket kiderítsem. És ami a felvételen elhangzik, hogy 2 telefonszámot én ellenőrzök, tehát ő addigra már rég le volt hallgatva, én azt nem tudtam felfogni, és most sem tudom felfogni, hogy hogyan beszélt ez az ember nyílt vonalon. Azt tudtam európai szolgálatoktól, hogy ők milyen csatornákon keresztül rögzítettek ilyen kommunikációt. Én azt próbáltam így kideríteni, hogy van esetleg egy harmadik eszköze, amit esetleg nem látnak, amiről a saját stábja sem tud, úgynevezett ügynöki kommunikációra használt eszköz, tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy mondjuk van egy
politikus, aki használ egy telefont, meg a nem tudom, kabinetfőnökét telefonjáról is néha hív embereket, de közben mindenki előtt titkoljai van mondjuk egy harmadik eszköze, amivel mondjuk csak az orosz barátjával beszél. Tehát én itt ezt próbáltam felderíteni. Szabolcs, azt magyarázd el nekem kérlek, lehet, hogy mások értik, de én nem nagyon találkoztam orosz reakcióval, hogy az nekik mennyire, hogy így, nekik ez így, ezek szerint belefér, hogy Szijjártó Péteren keresztül lehallgatják Szergej Lavrovot is. Bocsánat, hogy korrigálok, de hogy az orosz külügyminisztérium szóvivője az már előbb reagált, mint a magyar kormány. Szijjártó Péter, hogy természetesen egész hülyeség, hogy ő szivárogtatna. Ezeknek a beszélgetéseknek a természet, és ez nagyjából van ami anyag, amit láttam, meg van, amit elmondásból tudok, aki ezeket olvasta. Ezt úgy kell elképzelni, hogy Szijjártó az, aki pofázik folyamatosan. Tehát ő az, aki beszél, ő az, aki ilyen nagyon szervezés módon próbál hasznos lenni, és az orosz fél az csak nyugtázza, hogy megkapta az információt, viccel reagál, de hogy a kommunikációból számomra teljesen egyértelmű, hogy a profi orosz, mondjuk Szergej Lavrov, teljesen tudatában van annak, hogy milyen vonalon beszélnek, és hogy ezt lehallgathatják. Ezért ő nem mond semmi olyasmit, ami adott esetben kompromittáló lenne, ellentétben Szijjártó Péterrel. Mennyire súlyos a helyzet? Tehát, hogy ugye itt arról van szó, ezt a Washington Post is megírta, és te is megírtad, hogy bizalmas EU-val kapcsolatos információk szivárognak így ki folyamatosan már évek óta, de hogy ezek mennyire komoly döntések, stratégiai döntések, erről mit lehet tudni, mit árulhatsz el? Ugye erről a kommunikációról én is csak részleteket tudok, tehát bizonyos dolgokat. Ahogy egy európai nemzetbiztonsági forrás fogalmazott nekem, ez a típusú szivárogtatás, ez a politikai hírszerzés kategóriába bőven belefér. Tehát, hogy Moszkvában már akkor tudják, hogy hogyan alakul egy európai tanácsi egyeztetés, amikor az még véget sem ért. És nyilvánvalóan nem Szijjártó Péter az egyetlen a terepen, aki ott van. Tehát ezzel nem azt mondom, hogy van más külügyminiszter is, de hogy egészen biztos, hogy az oroszoknak Brüsszelben van még éppen elég embere, akár újságírói fedésben, akár technikai személyzet beépítve egyebek, amin keresztül le tudják ellenőrizni ezt az információt, vagy bármilyen módon ezt fel tudják használni. Tehát ez az egyik része. A másik része, hogy mi történik a másik irányba. Tehát ugye itt láttuk az elmúlt években, hogy Magyarország egyre keményebben elkezdte vétózni, meg blokkolni a különféle szankciós döntéseket. Először csak a Kirill pátriárkát húztuk le a szankciós listáról, aztán mindenféle ilyen obskurus oligarchát, ahol igazából semmiféle magyar érdekeltséget nem lehetett kimutatni, hogy nekünk miért érdekünk az, hogy ne legyen szankcionálva mondjuk a nem tudom melyik ilyen fémbáró például, vagy ott volt Alisher Usmanov, egy üzbék orosz oligarcha, aki a nem tudom, Nemzetközi Vívó Szövetségnek az ilyen nagyhatalmú de facto vezetője. Hát azon kívül, hogy a Magyar Vívó Szövetség jobba szeretne vele lenni, nem nagyon volt erre semmilyen ok. És hát ez egy még érzékenyebb rész, hogy hogyan érik el az oroszok, hogy a szankciós listáról lekerüljenek a sajátjaik, nem csak személyek, hanem intézmények, mondjuk a Szijjártó Péter és a magyar kormány közreműködésével. Tehát azért tud hasznos lenni Szijjártó. És még egy dolgot tennék hozzá, és az, hogy ugye itt említetted, hogy dolgozom egy könyvön, és számomra az egy konklúziója az, hogy elég súlyos a helyzet. Tehát ez a Szijjártó helyzet is igazából súlyosabb, mint amilyennek így elsőre hangzik, mert ez nem egy Szijjártó helyzet, vagy ez nem egy Szijjártó probléma. Szijjártó Péterről mindenki tudja, hogy ő egy végrehajtó. Tehát, hogy annak az esélye, hogy Szijjártó Péter Orbán Viktor háta mögött szivárogtatna, vagy hogy az ő engedélye nélkül osztana meg ilyen információkat,
ez szembe megy mindennel, amit a mai magyar kormányzati politikáról tudunk. És ez a helyzet, ez mekkora bizalomvesztéssel járhat Magyarország irányába, tehát hogy a többi uniós tagország ezután hogyan fog hozzánk állni? Ugye arra már írt azt hiszem a politika, hogy kizárhatnak minket bizonyos tárgyalásokról. Nem tudom, hogy konkrétan a valóságban hogyan valósul meg, de hogy már ez is elég riasztó. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogyha van itt a közönségben olyan, aki ilyen applikációkon, ilyen közös csetekben vesz részt másokkal, biztos vannak ilyenek. Ezt úgy kell elképzelni, hogy van egy közös cset, ami mindenki benne van, aztán mindenki más nyit egy új közös csetet, amiből csak egy embert hagy ki. És az eredeti közös csetben is megy azért információ, de az egy ember, aki ki van hagyva az exkluzív csoportban, az ugye nem tudja, hogy a háta mögött abban a másik csoportban mi történik. A NATO-n belül, ami szintén ugye elég fontos szövetségesi rendszer, ott ez már régebb óta működik. Tehát nekem panaszkodtak arra európai ország NATO-s tisztviselői, hogy igazából mindenki szív Magyarország miatt, mert a központi csatornákon egy ország miatt mindenki elkezdett kevesebb információt megosztani, és ennek mindenki megissza a levét. Ehelyett elkezdtek ilyen mindenféle csoportok szerveződni, amiben nem tudom, régiós országok vannak benne, vagy nem tudom, közös nyelvű országok, stb. És elkezdtek ők így maguk között az érzékenyebb információkat megosztani, csak azért, hogy Magyarország, és hát más országok is, mondjuk most már Szlovákia is ne jusson hozzá egy érzékenyebb belsőkörös információkhoz. Ha a hírszerzésről vagy titkosszolgálatokról beszélünk, akkor ami érzékenyebbnek számít, tehát amit nem szeretnének, hogy mondjuk Szijjártó Péter megkapjon, azok az orosz-ukrán háborúval kapcsolatos értesülések, vagy bármi olyasmi, mondjuk ami Kínával kapcsolatos, tehát ahol azt feltételezik, hogy a magyar kormány az ellenérdekelt féllel működik együtt. Azt még fontos hangsúlyozni, hogy, és ezt el szoktam mondani, hogy amennyire én látom, Magyarországon egy ilyen nagyon hibrid helyzet alakult ki, ahol Magyarország és a magyar állam az Európai Uniónak és a NATO-nak a szövetségese, és a legtöbb 99%-a a magyar kormánytisztviselőknek, köztisztviselőknek, rendvédelmiseknek, stb. Ők lojálisak ehhez a szövetséghez. Eközben viszont egy olyan kormánynak az utasításait kell végrehajtaniuk, amelyik retorikájában és gyakorlatában is teljesen egyértelműen a Kremlnek, Moszkvának a szövetséges. És ez egy olyan kettőséget, feszültséget jelent, amiről én azt gondolom, hogy ez ilyen vagy olyan irányba ennek el kell dőlnie. Tehát, hogy ez vagy egy olyan irányba dől el, hogy megroppantják a magyar intézményrendszernek ezt a nyugati lojalitását és becsatornázottságát, ami adott esetben eljuthat oda, hogy minket ezekből a szövetségesi rendszerekből kiszorítanak, vagy pedig egy olyan irányba kellene elmennie, ahol helyreáll ez a típusú harmónia a kormányzat és az állam között, ahol ez a típusú kettős játék ez véget ér. Különösen rosszul hangzik az, hogy a NATO-n belül is bizalomvesztés van. Arról találtam egy cikket, hogy 2023-as NATO találkozóról ki is akarták zárni Magyarországot. Meg talán volt tavaly ősszel is egy olyan cikk, hogy volt a NATO-nak egy olyan különleges művelete a balti légtérbe, amiből szintén kimaradtak a magyarok, hogy miért, azt próbáltuk mi is megtudni. Ha jól emlékszem, küldtünk a HM sajtóosztálynak kérdéseket, de választ nem kaptunk. Szóval, hogy így... Innen a bázisról mentek Igen, innen szoktak ugye kitelepülni, de hogy ebbe a különleges akcióba nem kaptak szerepet. Hogy ennek a veszélyét mennyire látod, hogy akár az is előfordulhat, hogy akár valamilyen módon a NATO-ból kikerülünk ajtón kívülre? Hát az nagyon durva dolgoknak kellene történnie. Tehát én még egy évvel ezelőtt is azt mondtam volna, hogy ennek nincs realitása, de már akkor is azt mondtam, hogy én nagyobb esélyt látom annak, hogy Magyarország a NATO-n kívül kerül, mint hogy az EU-n kívül kerülne. Ezért Magyarország a Kremlnek vagy Kínának egészen addig fontos, amíg tagja marad az Európai Uniónak,
Kínának azért, mert ezen keresztül ugye az európai piacokhoz tud hozzáférni az itteni gyártókapacitásokon keresztül, Oroszországnál pedig azért, mert a magyar kormányon keresztül tudja gyengíteni az Európai Uniós döntéshozatalt és fel tudja vizezni a szankciókat. Tehát igazából senkinek nem érdeke a szereplők közül, hogy Magyarország kikerüljön. A NATO-val azért más a helyzet. Tehát ugye van Ausztria például, egy Európai Uniós ország, tele van orosz kémekkel, a régiós orosz kémközpont azért az még mindig Ausztria, ami nem tagja a NATO-nak, tehát hogy egy ilyen típusú semlegességet én most már sajnos el tudok képzelni, ezt inkább mint magánember, meg nem tudom, elemző, lelkületű személy mondom, nem mint újságíró, tehát nincsenek erre utaló jelek, de hogy ezek a típusú bizalmatlanságú botrányok azért nagyon könnyen át tudnak rendülni egy ponton, amikor elindul ez a folyamat. Beszéljünk egy kicsit így a választással kapcsolatos hírekről. Ugye az utóbbi hetekben rendszeresen beszámoltál orosz befolyásolási kísérletekről, például arról, hogy Budapestre küldtek egy 3 fős politikai technológusokból álló csapatot az orosz katonai hírszerzés részéről, az a GRU emberei, azzal, hogy befolyásolják a választási kampányt és a Fidesz győzelmét segítsék elő. Milyen szerepük lehet, amit itt csak fizikai valójukban tudnak ellátni, miért kell ahhoz, hogy ide érkezzenek, és mit tudnak ők olyat a propagandáról, amit itt a helyi szakemberek, mondjuk így, nem tudnak, és nekik segíteni kell? Igen, tehát azt pontosítanám, hogy igen, valóban az elmúlt hetekben több hír látott napvilágot, szerintem az fontos így összegezni, hogy minden, ami napvilágot lát, az csak egy szelete annak, mint amiről mondjuk nyugati, európai biztonsági szolgálatoknak van információja, és amiről információk van, az nyilván az is csak egy szelete annak, ami valójában zajlik. Tehát itt igazából ilyen sporadikusan összefüggő, de részletinformációk láttak napvilágot. Először én írtam arról, hogy Vladimir Putyinnak pont az ilyen külföldi, meg egyébként belföldi oroszországi propaganda és befolyásolási műveletek felügyeletével megbízott kabinetfőnök helyettese Szergej Kirjenko az, akit megbíztak azzal a moldovai választás és egyéb választások való beavatkozás után, hogy Magyarországot is kezelje. Tehát ez a stratégiai szint. És utána megírta a Financial Times, hozzáfért olyan dokumentumokhoz, amit egy nyugati országnak a hírszerzése szerzett meg, ezek is a Kremlből származnak, ezek egy olyan cégtől jöttek ki, ami ezeket a terveket valósággá változtatja, tehát akik aprólékosan kidolgozzák, hogy hogyan kell kinézni egy ilyen befolyásolási műveletnek, és ugye a Financial Times megírta, hogy alapvetően itt az a cél, hogy olyan tartalmakat készítsenek az oroszok, amit elmaszkolnak, hogy ezek ne legyen egyértelmű, hogy ezek orosz tartalmak, és megpróbálják ezeket magyar influencereken keresztül terjeszteni a közösségi médiában. Na most, hogy miért kell az oroszok segítsége? Hát alapvetően azért, mert az Orbán kormánynak ez a nagyon masszív, évekig nagyon sikeres közösségi médiában történő ilyen szőnyegbombázás, ez megszűnt. Ugye alapvetően a változást az hozta meg, hogy az Európai Unió elfogadott egy olyan új szabályozást az online hirdetésekre, ami annyira megbonyolította a dolgot ezeknek a platformoknak, YouTube, Google, Meta, nem tudom, hogy ők inkább azt mondták, hogy nem is fogadnak el több ilyen politikai hirdetést, és hát ez egy nagy érvelés volt az Orbán kormánynak. Ugye van egy ilyen példa, amit szokás idézni, hogy tavaly volt Csehországban egy parlamenti választási kampány, ahol a kampány finisében egész Csehország, tehát az összes kampányoló politikai párt, meg mindenki más is, aki Facebook hirdetéseket adott fel, ők kevesebb pénzt költöttek, mint Magyarországon a Fidesz és csatolt részei. Ami Magyarországon egy ilyen átlagos, nem tudom milyen hét vagy hónap volt. Tehát ez mutatja, hogy mennyire ez volt a csodafegyvere nagyon sokáig az Orbán kormánynak. Tehát nem tudtatok megnézni ugye egy videót, hogy 3-szor ne ugorjon föl a nem tudom, miniferi, meg ezek a hirdetések.
És nyilván engem is baromira idegesített, meg szerintem titeket is baromira idegesített ez. Tehát sok embernek ez így beleégett az agyába. Tehát ez volt igazából a stratégia, hogy olyan irdatlan sok pénzt erre rákölteni, hogy még az is kívülről megtanulja ezt, aki nem is érdekel. És ez megszűnt. És helyette, ami maradt, az meg nem működik annyira jól, mint amennyire mondjuk Magyar Péter és a Tisza párt és csatolt részeinek a közösségi médiás kampánya. És hát az orosz elvtársak itt tudnak technológiai segítséget kínálni, a mindenféle ilyen kamu accountokkal, troll farmokkal, egyebekkel, amikkel fel tudják erősíteni ezeket a tartalmakat, és el tudják juttatni ilyen mesterséges módon egy nagyobb közönséghez. Legalábbis ez a terv. Hogy aztán ez valóban sikerül-e, azt nem tudjuk. Én egyébként személyesen azt gondolom, hogy nem. Tehát azért most lehet, hogy a magyar nacionalista beszél belőlem, de Magyarország nem Moldova. Nálunk azért arra se lehetne példa, hogy Moldovában, ahol nem tudom, ilyen százával fizetett provokátorokat, meg aktivistákat küldtek be, hogy aztán ők ott balhézzanak és egyebek. Tehát ezek a módszerek nálunk nem működnek. És az eredeti kérdésedre visszatérve, hogy valóban ennek a műveletnek a részeként érkezett Magyarországra 3 az orosz katonai hírszerzésnek dolgozó figura, akik nem ilyen specnázós, nem tudom milyen mesterlövészeket, meg ilyen kigyúrt adagokat kell elképzelni, ezek ilyen IT-s hackerek, meg ilyen arcok lehetnek, akik pont azért jöttek, mert a GRU-nak, az orosz katonai hírszerzésnek van egy ilyen pszichológiai hadviseléssel, kiberhadviseléssel foglalkozó részlege, ők valószínűleg ennek dolgoznak, és hogy miért kell fizikailag itt lenniük, hát valószínűleg azért, hogy tudjanak magyar kollégákkal találkozni, eszmét cserélni, és hogy tudjanak fizikailag ott lenni bizonyos helyszíneken. De ugye ennél többet nem tudunk egyelőre, én is szeretnék többet kideríteni, meg engem is nyomasztanak szerkesztő kollégák, hogy megtudtam-e már valamit, azért nem olyan egyszerű. Ezt nem tudom, hogy hol olvastam, hogy akár ellenzéki influencereket is megkeresnek. Igen, a Financial Times cikkében volt ez. Ott a fordítás az nem volt teljesen jó magyarul, tehát az szerepelt a kiszivárgott orosz tervekben, hogy 80 Orbán párti, kormánypárti aktivistát kell igazából bevonni ebbe a kampányba, hogy terjesszék az anyagikat, és 30 azonosított úgymond ellenzéki influencert pedig igazából el kell nyomni, tehát hogy az ő elérésüket és befolyásukat, azt pedig valami módon ellensúlyozni kell. Mit lehet tudni ezekről a trollfarmokról? Itt írtál az orosz titkosszolgálatokhoz kötődő Matrjóska online dezinformációs hálózatról, ami kamu videókat fog terjeszteni. És illetve aztán megírtad azt is, hogy a Ripostnak egy olyan cikkénél, amire korábban érkezett, tudom én, 100 interakció, utána már több 10 000. Igen, tehát amiben az oroszok jók, az ez a típusú ilyen online manipuláció. Ez azt jelenti, hogy ők megpróbálják megtéveszteni a megcélzott közönséget, és a megtévesztésnek az egyik módszere az, hogy olyan tartalmakat készítenek, amire ilyen hamis címkéket raknak rá. Tehát, hogy van egy videó, ugye konkrétan erről van szó most, hogy amiben arról beszélnek, hogy ukrán menekültek Magyarországon megsebesültek, mert hogy felrobbant az a házilag készített robbanó szerkezet, amit ők Orbán Viktor irodája előtt akartak felrobbantani. És erre rárakták a német Deutsche Welle-nek a logóját, és így kezdték el terjeszteni az X közösségi médiás platformon. Ugye itt az a kérdés, hogy ezeket mikor veszi majd át a magyar kormány propaganda is. Tehát itt olyan narratívákat, olyan álhíreket kínálnak fel igazából a magyar kormánypropagandának, amit az aztán elkezdett tovább terjeszteni. Egyelőre szerencsére még nem láttuk azt, hogy lenne ilyen típusú kooperáció, de igazából ez csak időkérdése. Amit pedig említettél, az ukrán pénzszállítós történethez kapcsolódik ez a riposztos dolog, tehát ott ilyen mesterséges intelligenciával generált képeket kezdett el posztolni a riposzt. Ezeken a képeken ilyen civil feliratok láthatóak a
a navos rendőrökön is, vagy a tekeseken is, akiken ugye nem kéne, hogy civil felirat legyen, de lehet, hogy ez a modell, ami generálta a képeket, az hát eleve, nem tudom, civil parancsokat kapott, vagy civil betűkkel kapott parancsot orosz nyelven. És aztán ezek a képek, ezek a szokásos 200-300 like helyett ilyen 50 000, 130 000 like-ot kaptak, és ott beazonosították kutatók, hogy az elején ezt ilyen moldáv, meg mindenféle ilyen balkáni, meg egyéb ilyen fura nevű kamu account-ok tolták meg. Ők elkezdték ezt lájkolni, meg megosztani, akkor a Facebooknak az algoritmus az elkezdte azt hinni, hogy ez egy valódi érdekes tartalom, ezért elkezdte megmutatni minél több valódi felhasználónak is. Tehát így működik ez a típusú meghekkelése az algoritmusnak. Ebben jók az oroszok, hogy mennyire jók, illetve hogy a Facebook platformja az mennyire tud ellenállni ennek, azt ki fog derülni a következő hetekben. És véleményed szerint a magyar társadalom, a magyar választók mennyire vannak erre felkészülve? Esetleg az a megelőző tevékenység, vagy akár mondjuk így, hogy ismeretterjesztő tevékenység, amit ti oknyomozó újságírók végeztek, és ezzel úgymond elébe tudtok azért menni valamennyire és felhívni a figyelmet, de hogy így az átlag választó mennyire tudja ezeket a kamu videókat és trollfarmok által megtolt tartalmakat kiszűrni? Nagyon nehéz ezt megmondani. Tényleg az a zsigeri gonoszság emögött, hogy ezeknek a tartalmaknak az a lényege, hogy üzenetükben is, tehát amit mondjuk a ukránok robbantani akarnak bombát, vagy puccsot készítenek elő Orbán, de már az is hazugság, és aztán amiben becsomagolják egy ilyen kamu mesterséges intelligenciával generált kép, ugye az is egy hazugság, tehát nem a valóság, vagy ha még rá is raknak ilyen hamis címkét, hogy ezt a Deutsche Welle, vagy a nem tudom, New York Times-nak nekik a videója lenne, tehát hogy ezzel is ilyen, nem tudom, már köbre emelik a hazugságot, és azért ebben a közösségi médiás zajban, amiben ma élünk, nagyon nehéz védekezni az ilyen megtévesztő tartalmak ellen. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy kifejezetten erőfeszítést igényel már, sajnos. Nem csak egy átlagos, de egy, nem tudom, átlag feletti online ismeretekkel rendelkező embertől is, hogy ne verjenek át minket nap mint nap ilyen üzenetekkel és tartalmakkal. És hát szerencsésebb országokban erre egyrészt állami szervek is vigyáznak, hogy ilyen típusú dezinformációk ne terjedjenek, hogy beazonosítsák ennek a forrásait, és azokat megpróbálják nem fizikailag, de hogy technikailag lelőni. Illetve támogatják azokat a civil kezdeményezéseket, amik a dezinformáció elleni harcot megpróbálják civil eszközökkel, ismeretterjesztéssel előrevinni. Nálunk ugye azt látjuk, hogy hát a magyar állam az egyik fő dezinformátor, sajnos a magyar információs ökoszisztémában, azok a civil szervezetek pedig, vagy újságírók, akik ezt a típusú ilyen álhírvadászatot végzik, azok saját maguk nem tudom, a lejáratásnak a célpontjai. Tehát ez egy nagyon-nagyon más helyzet sajnos emiatt, mint mondjuk Románia vagy Moldova volt, ahol maga a moldáv vagy a román állam az megpróbált védekezni a külső orosz manipuláció ellen. Nálunk ugye azt látjuk, hogy ez a manipuláció, ez az Orbán kormány hatalmon tartása érdekében történik. Ez nyilván az Orbán kormány tisztában van, és hát valószínűleg azt gondolom logikusan, hogy ebből is fakad, hogy nem lép fel ez ellen. Arról is írtál Facebookon, hogy a NAV-on belül komoly felháborodást keltett az ukrán pénzszállítók ügyében az, hogy igazából velük akarták elvitetni a balhétben, hogy itt eredetileg egy olyan narratívát akartak felépíteni, hogy itt terrorcselekmény, vagy terrorveszély, illetve fegyvercsempészet, de aztán nem találtak a pénzszállítóknál egyetlen egy fegyvert se, ha jól olvastam. Tehát, hogy a magyar intézményrendszer vagy az állami szervek mennyire tudnak ellenállást tanúsítani ezekkel a nyomással szemben, ami igazából bele akarja őket vonni ebbe a befolyásolásba. Hát, mint ez a példa is mutatja, nem tudnak. De mint az értesülésnek a példáját, hogy én ezt részletesen meg tudtam írni, hogy mi történt, és ezt azért tudtam megírni, mert voltak olyan forrásaim, akik tudták, hogy mi történik.
ők ezt elmondták nekem. Tehát, hogy nagyon sokszor az újságírás úgymond az ilyen utolsó mencsvára sokszor tisztességes, hazáját szerető, lelkismeretes embereknek, akik a saját szervezetükön belül parancsot kell teljesíteniük, különben kirúgják őket, vagy akár éppen nem tudom, bíróság elé, katonai ügyészség elé állítják őket, tehát semmilyen módon nem tudnak egy parancsnak ellenszegülni. Lehet, hogy annyit tudnak tenni a nap végén, hogy kapcsolatba lépnek egy újságíróval, és elmondják, hogy mi történt valójában. Egy pár részletet erről mondanék, tehát itt az ukrán pénzszállítós történet, ahogy ezt megírtam, ez arról szólt, hogy volt egy alapvető információ, ami vagy az oroszoktól érkezett, vagy nem, ezt nem tudom, hogy van egy volt ukrán SBU-s, tehát egy volt ukrán terrorelhárító tiszt ebben a banki hétfős csapatban, akik kísérik ezt a két autót, és őt kezdték el megfigyelni a magyar titkosszolgálatok. Tehát ez volt a jogi alap, vagy hát így az alibi, hogy miért kezdték el követni és felderíteni ennek a konvojnak az útját, ami ugye Bécsből Ukrajnába ment át Magyarországon keresztül. Ez nagyon régóta működött ez a pénzszállítás, minden papír rendben volt, teljesen legális volt az egész. Fegyver azért nem volt ezeknél az embereknél, mert ezt Ukrajnába hagyták, tehát azt gondolták, hogy Magyarország egy biztonságos ország, ahol ilyen úton állók, azok nem villogozzák le őket, aztán szorítják őket a betonra, ezért a fegyvereket azt mindig Ukrajnába vették föl, ami hát egy háborús ország, tehát ott azért kell a fegyver. És amikor ezek a titkosszolgák beléptek, vagy bocsánat, tehát a magyar titkosszolgák azok nem csak Magyarországon mérték fel ennek az ukrán konvojnak az útját, hanem Ausztriában is. Ami ad még egy ilyen kis diplomáciai feszültséget a történetbe, tehát nyilván nem az osztrák hatóságok tudtával figyelték meg, hogy melyik bécsi szállodában szállnak meg ezek az ukránok. És amikor ez az ukrán konvoj belépett március 5-én 9 óra körül Hegyeshalomnál a határon, akkor ők nem ugye a rendes személyforgalmi határállomásra jöttek be, hanem ott van egy ilyen áruforgalmi rész, ahol többek között a navosok megvizsgálják a papírjaikat. Március 5-én 9 órakor belép ez a két autó, ez a 7 emberrel, leellenőrzik a határátépésnél az összes papírjukat, a navosok is, lepecsételik, minden rendben van, mennek tovább, aztán rá mondjuk ilyen 2,5-3 órára pedig földre viszik őket, beviszik őket, ilyen, nem tudom, csukját húznak a fejükre, és elviszik valami, nem tudom, ismeretlen helyre, ahol kihallgatják őket, ez egyik állítólag még valami ismeretlen összetételű injekciót is kap, hogy kicsit így elazuljon és beszéljen. Tehát egy csomó ilyen nagyon durva része van ennek az egésznek, de mégiscsak a legdurvább része az az, hogy ez a pénzszállító konvoj, ez teljesen legálisan működött, bejött Magyarországra, NAV rendbe találta, erre megjelenik egy közlemény, hogy a NAV pénzmosás miatt, nem tudom, indított vizsgálatot. Tehát így felmerül a kérdés, hogyha bármi valódi probléma volt, akkor miért engedték őket be az országba. Tehát nyilván ez egy alibi volt. Az történt, hogy valamilyen, nem tudom, fura okból a magyar titkosszolgálatok, akik a felderítést végezték, azt hitték, hogy mégiscsak lesz fegyver náluk, és arra számítottak, ezért a TEK ment ki, ezért nem a NAV-nak a Merkur bevetési egység, ami szokott ilyen rajtaütésekre menni. Tehát a TEK-et akkor küldik, hogyha arra számítanak, hogy fegyver van az adott illetőnél vagy csoportnál. Tényleg azt hitték a magyar hatóságok, hogy lesz fegyver, dörzsölték a tenyerüket, hogy akkor itt majd ők, nem tudom, fel lehet húzni egy ilyen narratívát, hogy ők jöttek Orbán Viktort lebuffantani, vagy jöttek azért, hogy valami terrorcselekményt kövessenek el, vagy hogy fegyvereket csempésznek az országon keresztül. És amikor szembesültek azzal, hogy még csak ez sincsen, és minden papír is rendben van, hát én úgy tudom, hogy ekkor történt meg az a döntés, hogy akkor jön a B-terv, hogy NAV és pénzmosás elleni nyomozás indul, és ezt a papíroztatták utólag, és ezt a HVG is megírta, vagy HVG írta meg először, hogy az a NAV-os ezredes főosztályvezető, aki hát ezt jóvá hagyta, akinek az aláírásán szerepel, utána betegszabadságra ment. És én is úgy tudom, hogy hát ő nem volt jó állapotban ezután a döntés után, ő pontosan tudja, hogy jogilag ő felelős ezért. És miután elég jó ügyvédei vannak az ukrán banknak és annak a tisztviselőinek, és miután a mai napig semmiféle jogi alapot nem mutatott a magyar állam az egész akcióra,
hát nagyon nehezen lehet ezt majd a bíróság előtt megvédeni, és hát itt fel fog merülni konkrét embereknek a felelőssége, akik aláírásokkal ellátták ezt az akciót. Azt említetted, hogy sokszor így az állami intézményrendszerben dolgozóknak a utolsó mencsvára, amikor már nem tudnak mit tenni az újságírók. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy amióta oknyomozó újságíróként dolgozol, hogyan épült ki így a kapcsolati hálód, hogyan lehet ezt így elképzelni, hogyan jöttek neked az információforrások, akár itt országon belül, akár külföldi nemzetbiztonsági szolgálatoknál, mit lehet tudni ezekről, amennyit elárulhat? Én nagyon sokat tanultam, és nagyon sok forrást ismertem meg jó barátom és kollégámon Dezső Andráson keresztül, aki ugye most már könyvek sikerszerzője és egy remek újságíró, és vele az Indexnél, még a régi Indexnél, tehát nem a kormány propaganda Indexnél, ezt azért csak azoknak, akik esetleg fiatalabbak és nem ismerik a régi Indexet, tehát volt korábban egy Index nevű lap, ami hát kicsit ilyen vicceskedő, meg gúnyos, meg nem tudom milyen volt, nem mindig volt így a, nem tudom, legobjektívebb, de egy tök jó független lap volt, ott dolgoztam, Dezső András is ott dolgozott, és az Andráson keresztül, közös cikkeken keresztül nyertem én úgymond ilyen bebocsáttatást ebbe a világba. András ő pedig szerintem elmesélte már másút, nem akarom az ő sztoriát mondani, tehát Andrásnak pedig úgy lettek úgymond ilyen nemzetbiztonsági forrásai, hogy volt valami Dezső család nevű, nem tudom milyen titkosszolga, és így azt hitték rá, hogy ő a rokona. Ő meg hát így nem ellenkezett, és akkor így emberek szóba álltak vele. Tehát, hogy ilyen, ezek ilyen véletlenekből indulnak, és aztán nyilván az ember megismer egy forrást, ő bemutat valaki másnak, és ez ilyen hólabdaszerűen megy előre. Tehát én az Indexen 2013-ban kezdtem el dolgozni, kimondani és borzasztó, hogy milyen régóta írok újságot, és hát 13 év alatt azért elég sok emberrel beszéltem, politikusokkal is, üzletemberekkel is, nemzetbiztonsági szakértőkkel is. De ha még ilyen kis apróságokat vagy finomságokat elmondhatok, tehát hogy mondjuk ha én szeretnék megtudni valamilyen érzékeny információt, én nemzetbiztonsági jellegű titkosszolgálati hírszerzési dolgot, én nem egy titkosszolgához megyek, mert ő nem áll velem szóba, hanem olyanhoz, aki hozzáfér ezekhez a jelentésekhez, de beszélhet egy újságíróval. Ilyen mondjuk egy politikus. Ugye a politikusok alapvetően ők azok, akik számára kormánytagok, kormányzati tisztviselők, akik számára ilyen jelentések készülnek, vagy épp ha külföldiekről vannak szó, akkor mondjuk diplomaták, akik hozzáférnek mondjuk EU-s vagy NATO-s rendszereken belül küldözgetett információkhoz. Ugye beszéltük, hogy Magyarországot innen-onnan kizárták, tehát nyilván a magyar diplomaták annyira nem hasznosak már, hiszen kevés dologhoz férhetnek hozzá. De egyébként, ami számomra úgymond a saját forrásaimban ilyen áttörést hozott, és ezért is tudok például tehát én ebben teljesen transzparens vagyok, hogy megjelölöm a forrásaimat, amennyire lehet, tehát hogy európai nemzetbiztonsági forrásra hivatkozom, tehát én nem sunnyogom el, hogy ezt nem tudom, Kovács István szerezte a tech-ből, hanem azt megjelölöm, hogy ez egy külföldi Európai Uniós forrás. Tehát azért tudtam ilyen forrásokat kiépíteni, mert én már legalább 4 éve nem csak Magyarországon dolgozom, hanem egy varsói központú nemzetközi régiós oknyomozó lapnak is, ami egyébként szerves része egy még nagyobb nemzetközi együttműködésnek. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy vannak olyan projektjeink, amikben németekkel, baltiakkal, osztrákokkal, lengyelekkel, csehekkel, szlovákokkal, románokkal dolgozunk együtt. Általában mindig ezek azért általában oroszos témájú sztorik, mindig vannak emigráns orosz lapok, újságírók is, akik ebben részt vesznek, van vagy angol száz lapok is, britek, amerikaiak, és ugye ez a típusú ilyen kollaboratív újságírás, ez arról is szól, hogy mindenki beleteszi a közösbe, amit tud hozni, és egyébként
ha kialakul egy olyan kapcsolatod a kollégával, akkor van, hogy meg is osztja a forrását vele, vagy őt meg tudod kérni arra, hogy ő beszéljen a saját forrásával. Tehát ezt azért nem úgy kell elképzelni, hogy én bekopogtatok, nem tudom, Koppenhágában a dán hírszerzéshez, hogy akkor hello, mi van nektek Szijjártó Péterről, hanem, és most azért a dánokat mondom, mert ők ebben nem, vagy hát tudtommal nem érintettek, hanem mondjuk megkeresek egy dán újságíró kollégát, és megmondom neki, hogy engem mi érdekelne, és hogy ő keresse meg a saját forrásait, és akkor ő azt megosztja velem. Tehát ezt a típusú együttműködést így kell elképzelni. És hát igen, az évek alatt azért felgyűlik elég sok ilyen forrás. Gondolom, hogy nagyon sok dokumentum, akta beesik hozzád, úgymond beesik, akár e-mailen keresztül, vagy... De itt azért felmerül a kérdés, hogy hogy lehet ezeknek a hitelességét ellenőrizni, mert akár olyan szándéka is küldhetnek neked, hogy ha nem kellően ellenőrzött, bár gondolom ezt nyilván megteszed, de hogy esetleg valótlanságot hozzá, és utána, hogyha ez kiderül, hogy nem valós információt közöltél, akkor az elég kellemetlen, vagy olyan információt akarnak rajtad keresztül közölni, amivel elterelik valamerre a közvélemény figyelmét, tehát hogy a források hitelesítése, a dokumentumok hitelesítése az mekkora munka, hogyan történik egy sztori feldolgozása, egy oknyomozó riport elkészítése? Ez egy baromi jó kérdés, mert ez a legidegtépőbb része a munkánknak, és a legtöbb sztori, meg tipp az nem bukik el, hogy nem tudjuk ellenőrizni, nem tudjuk egy független forrásból megerősíteni, hogy valami hiteles. Ugye mi a bőrünket visszük a vásárra, tehát hogy az nem csak kellemetlen, hogyha valamiről kiderül, hogy nem úgy van, hanem az egy nagyon nagy szakmai hiba. És tehát mindent meg kell tennünk, hogy megbizonyosodjunk arról, hogy akár egy dokumentum, ami kiszivárog, az valódi. Tehát ilyenkor azt tudjuk tenni, tehát mindig nagyon fontos, hogy ismerjük-e azt a forrást, akitől ez jön, megbízunk-e benne, tehát korábban, ha tőle jött információ, az megbízhatónak bizonyult-e. Tudjuk-e, hogy ez a forrás hogyan, milyen módon fért hozzá azokhoz az információkhoz, tehát hogy reális-e, hogy tényleg neki rálátása legyen erre, vagy nem reális. Ez az egyik. A másik, hogy megpróbáljuk rögtön kideríteni, hogy még ki mindenki másnak lehetett ez hozzáférése, aki legalább azt meg tudja erősíteni, hogy egy ilyen dokumentum tényleg létezik. Alapvetően ez az első két kör, amit végig kell járnunk. És aztán a harmadik kör, hogyha az első kettő nem megy, vagy ha nem elég, meg egyébként is, az, hogy magát a dokumentumot megvizsgáljuk, és annak a tartalmát azt megpróbáljuk összevetni nyílt forrásokból elérhető adatokkal. Hogy konkrétumot mondjak, van ez a bocsánat a sok pörgésért, mindjárt be kell vennem még egy ilyen szobogatós tablettát. Van ez a konkrét beszélgetés Szergej Lavrov és Szijjártó Péter között, ami 2020. februárjában, lehet, hogy Valentin napon épp zajlott, de ennek nincs jelentősége. Ugye ebben a beszélgetésben ugye ez úgy kezdődik, hogy hello Szergej, Münchenben vagy a konferencián. Igen, Münchenben vagyok. Ugye akkor megnézi az ember, hogy Szergej Lavrov 2020. február 7-án ott volt a Müncheni Biztonságpolitikai Konferencián, ott volt. Akkor Szijjártó mondja, hogy nem tudom, tegnap itt járt nálunk Péter Pellegrini, szlovák miniszterelnök, és azt kérte. Akkor megnézzük, hogy előző nap tényleg ott járt Magyarországon Péter Pellegrini, szlovák miniszterelnök, és tényleg ott járt, nem tudom milyen határkerítést tekintette meg. Tehát ezek azok az információk, ami alapján legalább azt ugye ki lehet szűrni, hogy a tartalma az valóság, hogy valaki csak így leírta a fantáziáját. De egyébként ugye mindig az a vége, vagy hát az utolsó előtti fázis egy cikk megjelenése előtt, hogy küldünk hivatalos kérdéseket az érintetteknek. És hát ebben az esetben nyilván nagyon nehéz ellenőrizni azon kívül, hogy a tartalom alapján azok a személyek valóban ott voltak, ahogy mondják, de hát ez egy két ember közti telefonbeszélgetés, még ha ezt valaki rögzítette is, én nem tudom azt megmondani, hogy ezt nem manipulálták. És akkor elküldtem egy kérdést a Magyar Külügyminisztériumnak, amire meglepetésemre jött egy válasz, hogy
Szijjártó Péter nagyon szívesen mindig segít összekötni itt a nem tudom milyen politikusokat egymással, és nincs itt semmi látni. Tehát gyakorlatilag elismerték, hogy ez történt. Erről eredetileg 2024-ben írtam, csak akkor még a beszélgetés leíratát ezt nem közöltem. És most ugyanúgy egyébként Szijjártó, amikor ezzel szembesítették, akkor így azzal jött, hogy hát ebben nincs semmi. Hát persze, hogy segíthető 10 éve külügyminiszter. Teljesen természetes, hogy ő segít, ha megkérik. Tehát így azért könnyű nyilván leellenőrizni, de hát alapvetően ez általában egy nagyon precíz és hosszadalmas folyamat szokott lenni. Megpróbálom a következő kérdést egy kicsit hosszabban feltenni, és addig nyugodtan vegyél be egy cukorkát. A Pegasus ügy, aminek nem csak a feldolgozója voltál, illetve a megírója, hanem az érintettje is. Ugye Engem is feldolgoztak. 2021-ben írtátok meg ezt Pető András kollégáddal. Ha jól emlékszem, akkor 300 célszemély volt Magyarországon, akit ezzel az izraeli cég által kifejlesztett kémszoftverrel megfigyeltek. Köztük 4-en voltatok újságírók. 4-en? Többen. Oké. És igazából az lenne a kérdésem, hogy ennek milyen tanulsága volt számodra, ez a munkamódszereiden hogyan változtatott, tehát hogy nyilván ebből azért mondom levonta olyan következtetést, hogy a telefonodat hogyan kezeld. Igen, és elnézést itt a cukorka szopogatása, meg olyan furcsa hangokat ad ki a szám. Hát ez a Pegasus sztori, ez érdemes tisztázni, hogy ez egy darab eszköz, egy darab technikai eszköz, ami a nagyon sok közül, amit használnak a magyar titkosszolgálatok, tehát használtak abban az időben. Ugye nem tudjuk, hogy még milyen más eszközei voltak, és azt sem tudjuk, hogy ezzel még ki mindenki mást figyeltek meg. Egy kiszivárgott adatbázis az tartalmazott nagyjából 50 000 telefonszámot, akiket a Pegasus kémszoftver felhasználói világszerte ilyen megfigyelési célpontnak kijelöltek, Indiától Mexikón át Magyarországig. És ahogy említetted, ebben a listában nagyjából 300 magyar telefonszám volt. Ez nem azt jelenti, hogy a Pegasus kémszoftver Magyarországon 300 célszemélyt figyeltek meg, hanem abban az időszakban, amire ez a kiszivárgás vonatkozott, ez ilyen 2018-tól 19 nyaráig tartott. Ebben az időszakban volt 300 ez a szám, de az első cikkek megjelenése után azt már hát elég gyorsan ki tudtuk deríteni, hogy 2021-ben is, tehát nagyjából 2 évvel azután, 21 nyarán, tehát 2 évvel azután, hogy az eredeti adatbázisban szereplő idősáv lezárult, tehát 2 évvel később is találtunk még célpontokat. Az egyik ilyen célpont az egyik legkiválóbb, legbevállalósabb, legjobb magyar újságíró, fotóriporter, Németh Dániel volt. Nem tudom, hogy láttátok a 444-en a mai cikket, ahol a Orbán papának a Gánti bányájából követik végig a köveket szállító teherautókat, amik mennek az M1-es építkezésére, tehát ezzel bizonyítják, hogy annak ellenére, hogy a nyilvánosan elérhető szerződésekben nem szerepel a Orbán Győzőnek a cége, de látszik az útvonalból, hogy onnan jön a kő. Tehát Németh Dániel ebben gyakorlatilag ő az egyetlen Magyarországon, aki abban a műfajban utazik, hogy ő fotósként, videósként dokumentálja a dolgokat, a luxus hajózásokat az Adrián, meg a földközi tengeren, a luxus repülőzéseket, folyamatosan megy ki a budapesti reptérnek a kisgépes termináljára, és ott a kerítés mögül próbálja fotózni, hogy éppen kik szállnak be, meg ki a gépbe, és hogy melyik Orbán családtag van ott, meg stb. Tehát a Németh Dániel volt az, aki szólt nekünk 21 nyarán, miután megjelentek az eredeti cikkek, hogy hát ő úgy sejti, hogy az ő telefonja is meg van fertőzve, és nézzük már meg, és valóban így volt. És az ő telefonját a Pegasus kémszoftverrel akkor figyelték meg, amikor éppen Mészáros Lőrincnek, meg a NER elitnek a földközi tengeri jachtozását követte fizikailag.
Tehát ezt csak azért mondtam, hogy az a 300 szám, meg az a 300 célpont, ami 18 és 19 nyara közt van, az csak egy része a valódi érintetteknek, és ugye azért ennek a felderítésében az volt a legnehezebb, hogy volt egy adatbázisunk telefonszámokkal. Először a telefonszámokat megpróbáltuk beazonosítani, hogy kihez tartozhatnak. Nagyon sok esetben ez nem sikerült, mert hogy semmilyen módon nem volt regisztrálva ez a szám, és az ki volt adva nekünk, hogy nem hívhatjuk csak úgy fel ezeket a számokat. Tehát ezt a KIM szoftvert azért nem csak illegálisan újságírók, ügyvédek, politikusok megfigyelésre használták, hanem tényleg ilyen nehéz fiúk, bűnözőknek a megfigyelésére is. És azért az nem szerencsés, hogyha nem tudom, felhívsz egy orosz mafiózót, vagy egy nem tudom, valamilyen terroristát, és akkor rákerülsz a hívás listájára, aztán kopogtatnak a rendőrök másnap. Meg az se jó, hogyha tippet adsz nekik, hogy miért van meg ez a szám, és akkor rájön, hogy nem tudom, figyelik a hatóságok, és akkor te vagy az, aki belenyúl valami teljesen legitim bűnügyi felderítésben. Tehát nagyon sok számot nem tudtunk azonosítani. Tehát az, hogy első körben 4-5 újságírót azonosítottunk, lehet, hogy ez a szám ez egyrészt azért, mert a megfigyelés folytatódott még másfél évig, és ahhoz nem fértünk hozzá, hogy kié, ezért nem tudtuk, vagy pedig egyszer nem tudtuk a számokat beazonosítani. És ahogy mondtam, ez csak egy eszköz, tehát hogy ez volt a legprofibb, legfejlettebb eszköz, de mi azt sejtettük, hogy mire oda eljutottak a titkosszolgálatok, hogy ezt bevetették valaki ellen, addigra már kipróbáltak egy csomó minden más tradicionálisabb, olcsóbb eszközt is, és lehetséges, hogy voltak olyan újságírók, vagy olyan politikusok, akiknek nem kellett egy Pegasus, mert nem használtak Szignált, vagy nem használtak WhatsAppot, tehát olyan applikációkat, amiket nem lehet hagyományos eszközökkel törni. Tehát ha valakinek a kommunikáció kevésbé volt biztonságos, akkor nem kellett a Pegasus. És ugye ezt sajnos nem tudtuk felderíteni. Tehát, hogy Magyarországon az elmúlt 16 évben mennyi lehet az áldozatszáma a politikai indítatású megfigyeléseknek, ezt én megsatszolni sem tudom. Így a titkosszolgálatoknak a Magyarországon mennyire van egyébként így szabad keze így a lehallgatásokban, tehát hogy ugye az igazságügyi miniszter, vagy ebben az esetben talán a helyettese hagyta jóvá, tehát hogy milyen indokkal lehet ilyen titkos adatgyűjtést folytatni ma Magyarországon? Kétféle engedélyeztetés van, tehát bűnügy, köztörvényes ügy esetében egy bíró engedélyére kell, tehát azt kell kérni. Az általában Magyarországon egy darab bíró, vagy 2, hogy legyen, aki helyettesíti, tehát ez ugyanez az ember. Nemzetbiztonsági jellegű ügy esetében, és a Pegasusos megfigyeléseknek az a része, ami szerintem teljesen illegitim volt, tehát politikai célpontokán az valószínűleg nemzetbiztonsági volt, az az, amit az igazságügyi miniszternek kell a törvény szerint aláírnia, de ennek ennél már ott történik egy ilyen törvénysértés, hogy ezt ledelegálták az igazságügyi miniszter helyettesének. Nem tudom, hogy ebben mennyi az igazság, ugye Magyar Péter ezzel kapcsolatban azt állította, hiszen az ő felesége volt az igazságügyi miniszter a Pegasusos megfigyeléseknek a második felében, mert az elején ott Trócsányi László volt, hogy az ő felesége az elkezdett akadékoskodni bizonyos ilyen megfigyelési kérelmeknél, hogy ez nem elég, nem jó, stb. És akkor elvették tőle ezeknek az aláírási jogkörét, hogy akkor ne is foglalkozzon ezzel, majd a helyettes az dönt. Ugye ez a helyettes volt ugye Völler Pál, aki meg ugye, elég súlyos korrupciós ügybe keveredett. Tehát ugye, ahogy mondani szokás, kecskére a káposztát. Én akkor fel is vetettem, ennek nem volt nagy visszhangja, hogy tehát, hogyha ez az ember a vádak szerint pénzért osztogatott mindenféle ilyen végrehajtói, meg nem tudom milyen kinevezéseket, akkor mi arra a garancia, hogy mondjuk a megfigyelés engedélyeknél nem az volt, hogy tudom, a volt feleségemet, ezt milyen jól lenne megpegazusolni, adok egy nem tudom hány millió forintot, és akkor intézd már. Nyilván ez egy abszurd felvetésnek hangzik, de a mai magyar abszurd valóságban szerintem ezt is kellett volna nyomozni, hogyha az igazságügyi miniszter helyettes, aki
aki jóvá hagyja ezeket a megfigyeléseket, egyébként egy másik ügyben full korruptnak tűnik, hát akkor meg kéne azt is nézni, hogy ebben az esetben az volt-e vagy nem. A megfigyelési engedélyek azok ilyen jogi blablák, ahol megindokolják a titkosszolgálatnak a jogászai, hogy ezt meg azt a számot, meg ezt meg azt a személyt, azt milyen okból, milyen törvényi felhatalmazás alapján, milyen gyanúval kell megfigyelni. Ez sajnos Magyarországon a gyakorlatban úgy tud kinézni, hogy mindenről van engedély, mindenről van papír, csak az a valóságnak nem felel meg. Tehát az egy nagyon tipikus példája ennek a dolognak, hogy mondjuk van egy legitim nyomozás mondjuk egy kábítószeres banda ellen, és akkor kiderül, hogy mondjuk az egyik kábítószeres banda taggal szemben lakik mondjuk egy ellenzéki politikus, és akkor hát, oda rakjuk az ő számát is, mert ott lakik, tehát hogy ő is benne van. És akkor kiderül, hogy hát nincs benne, de addigra ugye fejlődt annyi információ, amit egyébként illegálisan felhasználnak, kiszivárogtatnak politikai aktoroknak, akik erre ezt fel tudják használni. Ezzel csak azt akarom mondani, hogy a metódus az az, hogy kreálnak külön egy alibi ügyet, vagy már egy létező ügybe becsúsztatnak egy címet, szemét, számot, és ezt használják arra, hogy legyen papírozva egy ilyen típusú megfigyelés. Ugye az igazságügyminiszter, amikor jóváhagyja, nem fogja felhívogatni azokat a számokat, hogy ez tényleg annak a száma, meg egyéb, meg nem fogja ellenőrizni, hogy tényleg az a szomszédja, vagy az, akik eszembe, tehát hogy ilyen típusú, ilyen ellenőrzés az nincsen. És ez egy tipikus módszere a visszaélésnek, és ebben a legrosszabb az, hogy én ezt olyan egykori gyakorló titkosszolgálattól hallottam, akik ezeket a módszereket még bőven az Orbán kormány előtt ismerték. Tehát, hogy ez sajnos nem ma kezdődött. Az orosz befolyással kapcsolatban is ugyanezt tudom mondani, ez nem ma kezdődött. Nyilván a mértéke az, ami nagyon elfajzott, de a módszerek, az alapok, azok sajnos mindig is megvoltak. Te milyen ügyeken dolgoztál akkoriban, amikor beazonosíthatóan megtörtént a lehallgatásod, vagy az általad küldött üzenetek elcsípése, és akartam kérdezni. Igen, hogy nálad mi volt az ürügy? Azt megtudtad-e, és valami jogorvoslat, úgy tudom, hogy elindult per a TASZ segítségével, de hogy ennek lett-e bármilyen eredménye? Kezdem az utóbbival, épp most kaptam az üzenetet az ügyvédemtől, hogy lett volna jövő héten csütörtökön egy perünk az Alkotmányvédelmi Hivatal ellen. Ezt most előrehozták, aztán kedden lesz. Én vagyok az egyetlen olyan ügyfele a Társaság a Szabadságjogokértnak, ami egy nagyon fontos jogvédőszervezet, aki többek közt a megfigyelések áldozatait próbálja pro bono képviselni, hát nem próbálja, nem képviseli. És az én esetem az abban volt speciális, tehát többen, fél tucatnyi ilyen megfigyelési áldozat Pegazus célpont indított jogi eljárásokat a TASZ segítségével, és az én esetem volt az egyetlen, ahol az Alkotmányvédelmi Hivatal az elismerte, hogy kezel rólam minősített adatokat. Ez ugye annyit jelent, hogy engem, tehát rólam valószínűleg gyűjtöttek információkat, és hát ezt nem az internetről szedték, tehát ez egy minősített. És erre hivatkozva egyedül az én esetemben tudunk egy olyan pert indítani, ahol a megfigyelés jogszerűségét vitatjuk. De ez csak azt tud egy ilyet indítani, aki tudja már eleve a bírónak azt valamilyen módon bizonyítani, hogy őt tényleg megfigyelték. Ugye ez egy ilyen saját farkában harapó kígyó. Hogyan tudod te bizonyítani, hogy megfigyeltek téged, amikor tehát az a lényeg a megfigyelésnek, hogy nem tudsz róla. Ez egy ilyen nagyon abszurd a magyar jogi gyakorlat, hogy gyakorlatilag neked meg kell mondanod, hogy téged mikor, ki, hogyan figyelt meg titkosan, ami hát nyilván azért titkos, mert te nem tudsz róla. És ha ezek az információk nincsenek meg neked, akkor eleve nem tudsz jogi eljárást indítani. Ez teljesen abszurd. Tehát az én Pegazusos megfigyelésem 2019-ben történt, tehát lassan 7 éve kezdődött, 21-ben, tehát 5 éve tártuk ezt fel, itt 2026-ban sokadik ilyen eljárásban vagyok, amiben hát valószínűleg a végén azt érjük el, hogy ismét vesztünk, és akkor majd megyünk Európai Uniós fórumokra, és akkor majd
10 év múlva, akkor majd kimondja a bíróság, hogy tudom, valami jogsértés történt, születik egy ítélet, amit ha egy hasonló kormány van, mint a mostani, nem fog végrehajtani. Tehát, hogy nagyjából ezek a jogi kilátásaink, ami nem túl jó. Mi is volt az eredeti kérdése? Milyen ügyön dolgoztál? Igen, oroszos ügyön természetesen. Volt egy ilyen sztori, ezen dolgoztam leginkább 2019-ben, amíg emlékeztek rá, hogy volt egy Moszkvában székelő nemzetközinek mondott bank, az orosz vezetésű nemzetközi beruházási bank, ami hát úgy döntött, vagy hát nem úgy döntött, Orbán Viktor egy sajtótájékoztatón bejelentette, hogy ő megkérte Vladimir Putyint, hogy ez a bank ugyan már költözhessen Budapestre. És ennek a hátteréről írtam, hogy ezt a bankot egyébként, aki vezeti, talán a mai napig vezette, lehet, hogy már nyugdíjba vonult, de még Magyarországon van, egy Nikolaj Koszov, ifjabb Nikolaj Koszov nevű bankár, akinek hát mindkét szülője, hogy nem a KGB-nek, a szovjet titkosszolgálatnak volt magasrangú tisztje, kémje, az édesanyja az Egyesült Államoknak a nukleáris programjáról lopott el atomtitkokat a KGB-nek. Az édesapja az volt például Molotovnak, angol tolmácsa, Hruscsovnak volt tolmácsa indiai úton, később vezette a KGB-nek az aktív intézkedésekkel és dezinformációval foglalkozó részlegét, de ami a legérdekesebb az ő esetében, hogy a 70-es évek végétől 2 turnusban ő volt a KGB-nek a magyarországi főtanácsadója, tehát a belügyminisztériumhoz delegált a legmagasabb rangú szovjet KGB-s tábornok. Ő egészen a rendszerváltásig volt itt, tehát ő itt volt a Dunagétnél, az iratmegsemmisítéseknél, itt volt a Nagy Imre újratemetésnél, itt volt a kerekasztal tárgyalásoknál, és aztán az ő fia volt az, aki ennek a banknak a vezetőjeként ugye áthozta ide ezt az intézményt, és nyilván a nyomozás során ugye felmerült az, hogy hát ezek lehet, hogy nem bankárok, meg lehet, hogy ez a bank ez nem csak pénzügyekkel foglalkozik, hanem valami mással is. És hát ott is ugye arról szólt például a történet, hogy az Egyesült Államok, az Egyesült Királyság az nagyon úgy sejtette, hogy hát nem ezekkel a tevékenységekkel foglalkozik ez az intézmény. És például megírtam, hogy amikor ez a bank székházat keresett Magyarországon, Budapesten, akkor valamilyen módon nagyon megtetszett nekik az amerikai nagykövetséggel szembeni egykori ugye a TV székház. És akkor oda akartak beköltözni, és az amerikaiak nem voltak annyira boldogok ettől. A másik épület, amit kinéztek maguknak, az pedig a brit nagykövetségnek a volt épülete volt. A britek ennek se örültek szintén, és ugye ennek a részleteit próbáltam kideríteni, amikor valaki pedig azt próbálta kideríteni a Pegasus kémszoftveren keresztül, hogy én milyen részleteket derítek ki. Én utólag ezt úgy raktam össze, hogy rajtam keresztül, az én újságíró munkámon keresztül, az én forrásaim, információim keresztül próbált esetleg a magyar titkosszolgálat is több információhoz jutni, hogy mégis mi a franc történik itt. Arról, hogy mi volt a hivatalos indoklás az én megfigyelésemnek, azt tudom mondani, csak a mai propagandatámadásokkal egy szép párhuzam, ugye Gulyás Gergely olyasmit mondott rólam, hogy én a hazaárulásnak a büntetőjogi, nem tudom miért is megvalósítom. Hogy Gulyás Gergely volt az, amikor kiderült a Pegasus megfigyelés, hogy akkor ő nem mondta ki a nevemet, de elég egyetemen rám utalt, amikor arról beszélt, hogy hát itt nem az újságíró volt a célpont, tehát senkit nem a munkája miatt figyelnek meg, hanem az ő kapcsolati rendszerében ott lehetett valaki, aki gyanús volt, és ezért az újságírós képbe került. Ugye ez pont az a taktika, amit mondtam, hogy éppen egy ellenzéki politikus szembe lakik valakivel, aki egy nem tudom, drogbandának a tagja, és akkor ez az indok arra, hogy őt megfigyeljék, tehát ez történt velem. És ilyen gyakorlati tapasztalatot mit tudtál levonni, hogy majd nem diktafonon rögzített esetleg a beszélgetés, hanem jegyzetelsz, vagy milyen tanulságot vont el? Hát leginkább azt a tanulságot vontam le, hogy semmi önkontroll nincs igazából a magyar államban. Tehát ezt azért itt az elmúlt hetekben is látjuk, és nem alapvetően a saját példámra gondolok, de hogy ez a típusú ilyen
hazugságokkal operáló kampány, amit látunk, hogy most már ilyen mesterséges intelligenciával generált mását készítik ellenzéki politikusoknak, és ezek a kamu, ezeken a kamu videókban elmondatnak olyan mondatokat, amik kompromitálóak, de az a lényeg, hogy esetleg bizonyos kevésbé erre fogékony internetezők ne vegyék észre, hogy ez egy kamu videó, hanem azt higgyék, hogy ez eredeti. Hát amikor ilyen módszereket használnak, akkor igazából nem csodálkozom már egy utólag, hogy kém szoftvert is bevetettek. Ami tök durva, és erről a részéről sem keveset beszélünk, ez nem arról szól, hogy a kormánynak van egy kém szoftvere, meg a kormánynak van egy propagandagyára, ez a mi adófizetői forintokból megy. Tehát az én esetemben, ezt úgy szoktam fogalmazni, hogy az én zsebemből kivették az adófizetői forintokat, hogy aztán egy ilyen 30-50 ezer dollár per célpont áron engem megfigyeljenek. Tehát én finanszíroztam magyar adófizetőként a saját megfigyelésemet, mekkora balák vagyok. És ugyanez van a propagandával, tehát ez a mi adóforintjainkból megy, sajnos ezt nem emeljük ki eléggé, szerintem ez eléggé felháborító, hiszen én azt gondolom, hogy nem erre szavaztak a szavazók, akár még a mostani kormánynak sem a szavazói, hogy így költsék el a közpénzt. A részemről a záró kérdés, és hogyha utána a közönség soraiból van kérdező, akkor azt nyugodtan. Igazából egy tanulság, vagy tapasztalat, hogy szerinted a mai helyzetben, állapotában a társadalomnak az oknyomozó újságírásnak mekkora szerepe van, milyen hatást tud elérni. Ugye ez gyakran elhangzik Magyarországgal kapcsolatban, hogy a következmények nélküli ország. Ti oknyomozó újságírók milyen következményeket tudtok elérni? Nem tudok egyszerűen válaszolni erre a kérdésre. Én az újságírói pályafutásomnak az első 10-akárhány évét azt úgy toltam végig, hogy hát ilyen pozitív következménye a történeteinknek, tehát hogy valakit felelősségre vontak, amikor talán az ilyen gólyatábori nemi erőszakokat írtam, tehát abból lett botrányot, lett felelősségre vonás, felfüggesztették a gólyatáborok szervezését, jól utáltak is emiatt engem sok fiatal. Tehát az volt nagyjából az egyetlen olyan hosszú ideig, amikor valamilyen pozitív következménye lett ezeknek a cikkeknek. És egészen mondjuk egy évvel ezelőttig én azt mondom, hogy én így betokosodtam, vagy így beárasztam azt, hogy én annak ellenére dolgozom, hogy ennek nem lesz következménye, mert hogy nem lesz hatása, úgymond, tehát hogy nem indul egy eljárás, megírom valaki, hogy orosz kém. Georg Spötléről írtam egy szép cikket tavaly, Georg Spötle aztán Szijjártó Péterrel adott közösen interjút, logikus, de azért nem ezt vártam volna. És még sorolhatnék rendkívül sok ilyen cikket. Viszont azért nagyjából egy éve vagy 3 éve azt érzem, és az elmúlt napokban is ez nagyon látványos volt, hogy emberek úgy tekintenek oknyomozó újságírók vagy újságírókra, mintha nem tudom mi itt a demokráciának az őrzői lennénk. És ez tök jó, meg páran szerintem így is tekintünk magunkra. Ez egy normális országban egy újságírónak, egy oknyomozó újságírónak csak ugyanolyan munkának kéne lennie, mint bármi másnak. Tehát az teljesen abszurd, meg nem is tudom, rendhagyó, mondjuk az én arcom ott van. Tehát én egy introvertált ember vagyok, ilyen beszélgetéseket se szoktam vállalni, nem is nézek a közönségemet, túl sokan vannak, és lámpalázas leszek. Tehát hogy az nem normális, hogy az újságírókat úgy kezdik el kezelni, mintha ők valamilyen, nem tudom, szabadságharcosok lennének. Mi nem azok vagyunk, de azt én értem, hogy a környezet az úgy alakult, hogy a mi szerepünkről ezt kezdték el sokan gondolni. Nyilván ez visszahat a saját önképünkre is, meg hát ez egy elképesztő motivációt, meg ilyen felelősséget is rak az ember vállára, hogy még a választásodba kell fejezni ezt meg azt a sztorit, vagy tudom.
de azért alapvetően ez egy ugyanolyan polgári középosztálybeli állás, mint bármi más, orvosnak lenni, mérnöknek lenni, stb. Nem kéne az, hogy ilyen kiemelt figyelem irányuljon ránk. Ugye azért irányul ránk ilyen kiemelt figyelem, mert a kormány elkezdte ránk rakni a célkeresztet, és elkezdett minket, titeket is, helyi újságírókat, országos újságírókat, Németh Dániel esetében fotóriportert ellenségként, közelenségként kezelni, és támadni és lejáratni mindenféle elég mocskos eszközökkel. Tehát ez az a helyzet, ez az a környezet, amiben megváltozott a mi szerepünk a magyar társadalomban, és jól vagy rosszul ehhez mi is igyekszünk alkalmazkodni. Szabolcs, én nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és nagyon sok sikert kívánok a munkádhoz. De még nincs vége. Hagyomány, hogy a regisztrálás során tehetnek föl kérdéseket a vendégeink. Úgyhogy jött is 3 kérdés. Előtt egy sztori jutott eszembe, nagyjából rímel az előzőre. Nick Tortól hallottam, hogy a 80-as években jött Magyarországra, és hát szállodai éttermekben ebédelt, ahol külföldiekkel beszélgetett, és többször behívta a belügy, hogy ő itt kémkedik. Mondta, hogy van egy nagy különbség, a kémek jelentései azok 30 év múlva kerülnek nyilvánosságra, az ő még jövő héten ott lesz a BBC-be. Jó, és akkor 3 kérdés, az egyikre részben válaszoltál, de azért fölteszem. Lehet-e számítani Moldova szintű választási beavatkozásra Oroszország részéről az országgyűlési választásnál? Én azt gondolom, és azt remélem, hogy nem. Tehát, hogy lehet, hogy naív vagyok, lehet, hogy optimista vagyok, lehet, hogy nem tudom, az ellenem irányuló támadásokkal kapcsolatban is elég túl optimista vagyok, szerintem nem. És szerintem Magyarországgal és az orosz befolyás potenciális hatásával kapcsolatban sem vagyok optimista. Én egyszerűen bízom abban, hogy ez egy eléggé polgárosult és fejlett ország ahhoz, hogy az állampolgárok felismerik ezt a típusú manipulációt. De sajnos nem csak ez az optimista érvem van, hanem egy nagyon technikai érv is, hogy Moldovában vagy akár Romániában azok a platformok, amin keresztül az orosz befolyás be tudott jönni, mondjuk a TikTok volt jellemzően. Tehát ezek olyan platformok, amit nagyon fiatal generációk fogyasztanak, és nálunk úgy alakult a pártpreferencia, hogy általában a fiatal generációk azok utálják a Fideszt. Tehát, hogy őket aztán a TikTokon keresztül meg lehet próbálni valamilyen módon megdolgozni, de hát nem nagyon látok erre sok esélyt. Tehát ez a típusú orosz technológia, ami sikerrel ki lett próbálva, az egyszerűen ilyen platform és életkori platform felhasználói, nem tudom, csoportoknak a teljesen más jellege miatt ez nem igazán működne szerintem. A potenciális befogadó képességei és attitűdje mennyiben befolyásolja a feltárt tényanyag interpretálását? Ugyanis adatok helyett sztorit eredményesebben lehet eladni, az érzelmi bevontság ugyanakkor torzító hatású lehet. Nagyon sok újságíró, az újságíró különösen küzd azzal, hogy mondjuk hogyan lehet egy olyan sztorit elmondani, ami arról szól, hogy van egy politikus, akinek van egy szomszédja, akinek van egy strómanja, akinek van egy cége, akinek van egy offshore cége, és azon keresztül mondjuk uniós forrásokat hogyan nem tudom, nyúlnak le. Ez egy nagyon bonyolult, nagyon bürokratikus, mire te bizonyítod, hogy ez hogyan történik, addigra rég elvesztetted az olvasónak az érdeklődését. De ha mondjuk van egy felvételed a híres Domkorona sétányról, a fák nélkül, vagy a nem tudom, kilátóról az Alföld közepén, ami nem tudom, 1,5 méter magas, vagy a nem tudom milyen körforgalomról a semmi közepén, ami is semmit semmivel nem köt össze, de nem tudom, 600 millió forintba került. Kiúszott jegyzőkönyveink, kitakart jegyzőkönyv ezen. Tehát ha valamit vizuálisan meg tudsz mutatni, akkor az a nyerő stratégia. És konkrét példát mondanék, tehát mondjuk a Direkt 36-on azok a cikkek, amik mondjuk Matolcsi Ádámnak a luxus dubai, nem tudom milyen villájáról, meg Somlói Bálintnak a luxus autógyűjteményéről szólnak, és ezek fotókkal meg vannak támogatva, ezek általában jóval népszerűbbek, mint amik csak arról szólnak, hogy melyik Magyar Nemzeti Bank alapítvány, melyik cégbe hogyan pakolta ki a pénzeket. A vizualitás ez nagyon, nagyon fontos, hogy ezt rögtön látod, meg tudod érteni,
Vagy ezt kell kitalálnunk, hogyha nem tudod vizuálisan elmesélni, akkor valamilyen narratív elemekkel kell befogadhatóbbé tenni ezt a történetet. És nem kell, hogy ez feltétlenül az érzelmekre hasson, az a lényeg, hogy el tudjad képzelni. Tehát nem kell ellépni a valóságtól, nem olyasmit írsz, ami nem történt meg, de megpróbálni mondjuk jelenetszerűen megfogalmazni. Kicsit tovább viszem a kérdést, hogy van olyan, amikor te magad érzelmileg bevonódsz a témába? Feldühít, vagy bármi történik? Tudom lenyomkodni, meg ilyesmi, de én nagyon fel tudom kúrni magam egy csomó mindenen. Hát nem is tudom. Volt nagyon sok ilyen történet. De nyilván annak, hogy én elsőre, hogy rágák egy információra, amire azt gondolom, hogy ez nagyon durva, tehát ennek azért nem kell, hogy nem szabad, hogy befolyásolja, hogy ez a cikk, ami születik, hogy ez esetleg elfogult, vagy ne legyen tényszerű. Inkább ezt úgy képzeljétek el, hogy hát nyilván hozzám nagyon sok információ jut el, köszönhetően az emberek segítségének, tehát megkeresnek engem információkkal, és sajnos végesek a kapacitásaim, végesek a kollégáink kapacitásai. Ugye nem tudom, ti hányan vagytok például? 5-en. Direkt 36-nál, nem tudom, 15-en, de ebben a menedzsment is, meg nem tudom mi benne van. Tehát ez nagyon kevés ember ahhoz képest, hogy mennyi korrupciós meg egyéb sztori van. És így fáj a szívünk igazából, hogy mennyi tök durva történet van, amit egyszerűen nincs időnk, nincs kapacitásunk feldolgozni, és hát itt is van egy ilyen, nem is tudom mi a jó szó erre, de hát így igazából fel vagyok háborodva, hogy annyira kivéreztették a szakmánkat, hogy direkt megfojtották a finanszírozását, felvásárolták, propagandával alakítottak egy csomó korábban remek újságot, ugye a közmédia is egy tök jó hely volt. Ugye voltak helyi médiumok, amik köztiszteletnek örvendtek és befolyásosak voltak. Voltak helyek, ahol fel lehetett deríteni egy csomó történetet, volt elég ember, aki meg tudta ezeket írni, és most egyszerűen nincs. Nyilván ez egy teljesen tudatos 16 éven keresztül történő stratégiának a megvalósítása, hogy olyan kevesen maradjunk úgymond a végére, hogy igazából már a, nem tudom, 5 legdurvább sztoriból is csak egyet tudunk megírni, olyan kevesen maradtunk. Tehát ezen is felkúrom magam azért, hogyha így belegondolok. És akkor az utolsó előre küldött kérdés, aztán készüljetek, mert megyek körbe a mikrofonnal. Mi az a 3 legfontosabb kompromittáló információ, amivel sakban tartják az oroszok Orbán Viktort? Sem akarom elviccelni, de nem csak 3. Nehéz lenne rangsorolni. A viccet félretéve, tehát hogy amit erről kiderítettem az elmúlt években, ezt azért én próbálom a következő időszakban megírni. Én azt gondolom, hogy itt alapvetően nincsenek olyan dolgok, amikről már ne hallott volna a közvélemény, csak esetleg ezeket nem lehetett bizonyítani. Tehát, és akkor most nem Orbán Viktorról beszélni, hogy akkor ne kelljen kijelentéseket tennem. Az oroszoknak a módszerei azok mindenütt ugyanazok. Tehát ezt ugyanazok az emberek, azok a titkosszolgák hajtják végre, pszichológiai profilt készítenek egy célpontról, keresik a gyengeségeit, emberi gyengeségeit, keresik azokat a helyzeteket, ahol kompromittáló helyzetbe kerülhet, vagy kerülhetett az illető. Ugye, amikor arról posztoltam, hogy ugye írok egy könyvet a Magyarország orosz befolyás, és az oroszok valójában sosem mentek el, ez azt is jelenti, hogy itt maradtak az ő emberék beépülve az államigazgatás egy csomó részébe, tehát nem is kell feltétlenül egy orosz titkosszolgálnak gyűjtenie mondjuk terhelő információt Orbán Viktorról vagy másról. Sajnos nagyon valószínű, hogy egykori magyar titkosszolgák voltak azok, akik még a KGB akadémián végeztek Moszkvában, akik mondjuk átadhattak ilyen információkat. Mindenütt ugyanazok a módszerek, tehát nyilvánvalóan a magánéleti dolgok, amik kompromittálóak lehetnek, amik mondjuk ellentmondanak annak az önképnek, amit egy politikus felépít magáról, a korrupcióban való részvétel, ez sokszor olyan típusú részvétel, hogy az oroszok maguk azok, akik korrumpálnak, és magát a korrupciós folyamatot rögzítik. Ugye még a 2000-es években, ugye Ukrajnában elég turbulens időszak volt, hát akkor is, meg most is.
ugye kiderült olyan korábban ukrán nacionalistának, vagy hát ilyen orosz ellenesnek mondott politikusokról, hogy egyébként a Gazprom tömi a zsebüket. A módszerek ugyanazok, a csatornák is ugyanazok, tehát más országokban is láttuk, hogy az említett Gazprom, Rosatom, Rosneft, tehát az orosz energiahordozók és azok kereskedelmén keresztül működik ez a típusú korrumpálása a helyi eliteknek. Ugye a módszer az általában az, hogy be van iktatva valamilyen közvetítő cég vagy tanácsadó cég ezekbe az üzletekbe, akik lefölzik nyilván a hasznát ennek az üzletnek. Bulgáriától Ukrajnán keresztül nagyon sok országon át ugyanezek a módszerek, és nem megkerülni akarom a kérdést, de amikor abban gondolkozunk, hogy mi lehet az a három dolog, bármilyen orosz barátnak tekintett magyar politikus esetében, akkor egyszerűen a nagyon klasszikus alapesetekre kell gondolnunk. Nem vagyunk különlegesek ilyen szempontból, tehát hogy ugyanúgy emberek vagyunk, ugyanúgy a politikusaink hajlamosak rá, hogy mondjuk a bejelentett jövedelmüknél több vagyont szeretnének gyűjteni, az oroszok pedig nagyon jól az évtizedek során szovjet hagyományokra építve kifejlesztették annak a módszerét, hogy ezeket az emberi gyengeségeket hogyan lehet kihasználni és hogyan lehet kompromittáló információkat gyűjteni ezzel kapcsolatban. És akkor közönség. Ki az első? Senki nem akart kérdezni. Na, van ott egy bátor ember. Azt lehet tudni, hogy a Szijjártó és Lavrov közötti beszélgetés az milyen nyelven folyt? Angolul. Angolul? Mert ugye azt tudjuk, hogy álltak Szijjártó beszél oroszul. De nem olyan szinten. Nem olyan szinten? Mert az érdekes lett volna, hogy hol és mikor tanult meg. Erre van-e valamilyen információd? Nincs, de ugye a szerződés beszél valamennyire. Én nem számítok arra, hogy bármilyen olyan típusú politikai erőszak történne például Magyarországon, amiben emberek megsérülnének. Erre a konkrét esetre visszatérve, tehát hozzám olyan információ nem jutott el, szerintem én írtam erről először, hogy ez a haláleset történt. Tehát ezzel kapcsolatban én nem jutottam olyan információhoz, hogy a baleseten kívül bármi más felmerült volna. Éppen ezért ezt nem is akarnám kommentálni. Nincsenek azóta részletek a birtokomban arról, hogy mi történhet. Nyilván ilyenkor a hatóság az hallgat, megpróbálja elhallgatni az ilyen eseteket, az önmagában alkalmas arra, hogy a pletykák azok elinduljanak. Ebben az esetben én ugye arról írtam, én úgy tudom, hogy a hallgatást az indokolta, hogy hát ez a buli, ez pont úgy volt időzítve, hogy hát ennek a terrorakciónak, vagy nem tudom, hogy nevezted, az estén történt, hogy ez is mutatja, hogy nyilvánvalóan, hogyha ez egy jó előre tervezett valódi NAV-os akció lett volna, akkor a NAV-nak a második számú vezetője az nem aznapra szervez egy bulit, tehát hogy szerintem ez egy elég logikus. Hogy mivel készül a független média még, szerintem egyébként is rendszeresen jönnek ki nagyobb hatású cikkek, ugye itt volt a Gödi szennyezés, egy remek írás a Telexen, ami elég nagyot ment. Említetted a Direkt 36-nak a oknyomozását, ami igazából egy ilyen nagyon furcsa, titkosszolgálati hátterű információgyűjtő szabotázs akció a Tiszapárt informatikai rendszere ellen. Ez ugye ma jelent meg, ez egy nagyon súlyos sztori. És szerintem ehhez mérhető történtek, én azt gondolom, hogy a választásra függetlenül is fognak megjelenni, nem azért, mert választás van, hanem mert ilyen dolgok történnek Magyarországon. Ahogy említettem, itt a szűk keresztmetszetről kevesen vagyunk, és kevesen vagyunk rá, hogy is mondjam, tehát kevesen vagyunk olyan szerencsések, hogy egy ilyen nagyobb témán akár heteket, hónapokat tudunk dolgozni. Tehát én nagyon szeretném, hogyha minden napra jutna egy ilyen történet, nem azért, mert ennyire borzasztó az ország, hogy erről kellene mindennek szólnia, hanem mert ilyen ez az ország,
csak hát nincs elég újságíró, aki ezeket feldolgozza, de szerintem lesznek még nagy sztorik, én erre számítok. Következő. Ha kimondom azt, hogy oknyomozó újságíró, akkor ez két oldalról közelítjük a valóságot. Az oknyomozó azt mondja, hogy hát minél több tény, minél alaposabban, minél pontosabban begyűjteni, az újságírónak pedig az eredményességét az is mutatja, hogy milyen ügyesen tudja és milyen nagy hatást tud kelteni. Most ez a hatáskeltés itt innentől kezdve egy kicsit ingoványossá válik a terep, és tudom, hogy nem te vagy ezért a felelős, de mondjuk Blankáig gyűjtik a lakmuszban a tényeket, és sokszor elhangzik az, hogy oké, de azt mondták, hogy A egyenlő B-vel, de kit érdekel, mert nem elég színes. És viszont a másik oldalon pedig kell olyannak lenni, hogy tények vannak, és valamire okkal, joggal lehet hivatkozni. Ezt a dilemmát te hogy éled meg? Alapvetően amikor megszületik egy cikk, az nem egy embernek a munkája, hanem ugye ebben szerkesztők is részt vesznek, és a szerkesztőkkel a témát megbeszélve ezt próbálja mindig felmérni az újságíró, hogy hogyan lehet ezt az egyensúlyt megtalálni a között, hogy valami tényeket mutat be, de hogy közben így el is olvassák az emberek. Tehát ez mindenképpen erőfeszítés, és erre különböző, hát nem is tudom, ilyen nem is fejlesztés, ilyen különböző újabb technikák születtek, hogy mit lehet csinálni. Itt az elmúlt mondjuk 5-6 évben, ha megnézitek, minden híroldal ilyen beszélőféles rövid videóban is elmondatja kollégák, hogy miről szól a cikk, és akkor mondjuk nem tudom, 5 mondatban elmondják, hogy miről szól egy 50 mondatos cikk például. Tehát ez egy módszer arra, hogy ott van maga a cikk is, amit el tudja olvasni az is, akit a tények érdekelnek, és a cégnevek, meg az összefüggések, meg tudja hallgatni az is, akinek nem tudom, 30 másodperce van, hogy a lényeget megkapja. Tehát itt szerintem ez az a módszer, amivel ezt át lehet hidalni, hogy ugyanazt az információ csomagot, ugyanazt a témát, az különböző módokon tesszük az olvasók, nézők elé, különféle szöveges, videós, audiós feldolgozásban. Szerintem ez az, ami működik, és akkor így különféle típusú közönséget, különféle ízlésű embereket el tudunk érni. No, van még kérdés? Van. Rengeteg pletykát hallunk arról, hogy a mi hazánk is orosz befolyás alatt áll, leginkább arról, hogy orosz finanszírozás alatt. Ez simán csak városi legenda, vagy vannak valóban erre mutató jelek? Akkor én hozzáteszem, hogy látható valami szélsőjobboldali hálózat, amit finanszíroz az orosz állam? Hát általában Európa szerte minden szélsőjobboldali hálózat mögött azért feltűnik, bocsánat, az orosz állam. De a kérdésre visszatérve, a Jobbik finanszírozásával kapcsolatban, ez is az egyik olyan fekete folt, amire azért nem jutott ideje újságíróknak, és teljesen jogos a téma, és nekem is az ilyen kibővített téma listán nagyon régóta rajta van, mert egyszerűen mindig az volt, hogy volt ennél fontosabbnak vagy aktuálisabbnak tűnő dolog. Tudtam ennek nagyon régóta senki nem ment utána. Ellentétben ugye az előtt párt a Jobbiknak a finanszírozásával, amiről azért ugye Kovács Béla, nem tudom, 6 millió forintot adott a pártnak, aztán bevásárolta magát EP képviselőnek, stb. Ismerik a történetet. Tehát a mi hazánk esetében szerintem sajnos ezt nem dolgozta föl senki ilyen módon. Én a saját cikkeimből egy olyat tudok felidézni, ez se finanszírozásról szól, ami egy orosz GRU-s hírszerzőnek igazából a mozgását mutatta be, aki a budapesti orosz nagykövetségen dolgozott, formálisan olyan, nem tudom, konzuli osztályt vezette, de egyébként Juri Gagarin szobrot avatott Ásott Halmon Torockai Lászlóval,
meg mindenféle ilyen ukrán ellenes, meg nyugat ellenes ilyen pamfletek megszövegezésénél volt ott, amikor szélső baloldali, szélső jobboldali szervezetek előegyezkedtek. Ugye itt a finanszírozást azt nem pedzegettem, de van egy olyan sejtésem, hogy mondjuk a Jurij Gagarin szobrot azt nem feltétlenül Torockai László finanszírozta, meg hogy abba a finanszírozásban az hogyan történt, ugye ennek nem mentünk utána. De megint csak a mintázatot említeném, tehát az oroszok mindenütt ugyanazt a mintázatot használják, ahol nem tudják a mainstream pártokat befolyásolni és behálózni, mondjuk tudták, ott azért általában a szélsőségekre fekszenek rá, és a szélső jobb oldal az tradicionálisan egy ilyen célpontja az orosz behálózásnak. Ugye a probléma az ismét az, hogy ugye a mai magyar kormányzat számára az orosz finanszírozás az nem nagyon számít egy felderítendő, vagy büntetendő, vagy elítendő dolognak. Ugye ezt én ki szoktam hangsúlyozni, hogy ugye mondjuk a Matthias Corvinus kollégium, az MCC, az amikor a MOL részvényekből minden évben 20 akárhány milliárd forintnyi, nem tudom, osztalékot kap, azt azért kaphatja meg, mert a MOL az ugye orosz olajjal tud tök jól üzletelni és nagy profitot húz ezen. Ugye ez nem az a típusú orosz finanszírozás, amiről beszélünk, amikor nem tudom, az oroszok táskában viszik a pénzt mondjuk egy kis pártnak, de hát ez is az orosz finanszírozásnak egy módszere. Nekem az lenne a kérdésem, hogy az általad látottak alapján a magyar szolgálatok szakmai része, tehát a politikai vezetői szintet leszámítva, mennyire vannak bekötve az oroszokhoz, és az, hogy egy esetleges politikai váltás után milyen könnyű lenne visszakerülni a nagy chat csoportba. Hát ez egy nagyon érzékeny kérdés, és nyilván engem is, mint aki nemzetbiztonsági témákról is ír, meg orosz befolyásról, és ez az egyik legérdekesebb számomra azt kideríteni, vagy akár azt bizonyítani, hogy a magyar titkosszolgálatokon belül orosz beépülés van. Itt megint csak azt mondanám, hogy ilyen típusú beépülésre volt példa, tehát a volt példa az azt jelenti, hogy lelepleződtek orosz ügynökök, nem tudom, Németországtól, balti országokon, hát gyakorlatilag mindenhol, minden Csehországban, mindenütt kiderült, Ausztriában ugye, hogy a rendvédelmi szervekbe, szolgálatokba be vannak épülve orosz ügynökök, egyedül Magyarországon nem. Tehát ebből két következtetést tudunk levonni, vagy mi nagyon különlegesek vagyunk, ahol be se kell már épülnie az oroszoknak a titkosszolgálatokba, vagy hát ott vannak nagyon, csak hát ezeket nem találták, vagy nem akarták megtalálni. De ugye ezek nagyon súlyos vádak, tehát nem akarom én semmelyik magyar szolgálatot azzal vádolni, hogy ott orosz ügynökök lennének. Ez lehet, hogy nem a kérdésre válasz, elnézést, de amikor itt ugye volt szó az információ megosztásról, hogy mennyire bíznak Magyarországon chat csoportok. Én beszéltem olyan egyébként korábban magasrangú titkosszolgálati vezetővel, aki egy Európai és Uniós országnak dolgozott, már inaktív, és elmondta nekem, hogy ő mondjuk a magyar információs hivatallal, tehát a magyar hírszerzéssel mondjuk egészen addig bízott bennük, egészen addig volt jó a kapcsolat, amíg nem kezdték el azt érezni, hogy azok az információk, mondjuk, amit megosztanak, azok mondjuk, hogy is mondjam, nagyon, nagyon politikai vezetésnek az asztalára kerülnek. Tehát volt egy talán 4 év Magyarország történetében, amikor az információs hivatal, a hírszerzés jelentései azok Szijjártó Péterhez kerültek. És nekem ezt magyarázta ez a volt titkosszolgálati vezető, hogy ők nem a magyar titkosszolgálatban nem bíztak, tehát nem az volt a fenntartásuk, hogy egyébként egy jól képzett magyar titkosszolgálat az oroszoknak kémkedne, ők attól féltek,
hogy az a politikai vezetés, ami megkapja a jelentésüket, hogy hát azzal kapcsolatban már nem voltak ennyire egyértelműek a gondolataik. Tehát itt alapvetően a magyar politikai vezetés az, ami ezt a problémát, ami ezt az illojalitás gyanút felvetette, nem a szolgálatok. De hát ettől függetlenül, ahogy említettem, mert nagyon furcsa, hogy egyedül Magyarországon nem fogtak orosz kémet, aki beépült a magyar szolgálatokba. Ugye az utolsó ilyen ismert eset, Galambos Lajosnak az esete, nem Lagzi Lajcsiról van szó, még mielőtt bárki összetévesztené, tehát nem az áramlópás, meg egyebek. Volt egy ugyanilyen nevű vezetője az Alkotmányügyi Hivatal elődjének, amit még Nemzetbiztonsági Hivatalnak hívtak, aki hát elég közel került az orosz titkosszolgálatok embereihez, és ugye egy kémperben őt le is tartóztatták. Először elítélték, aztán felmentették, ha jól emlékszem, végül az ugye az felmentéssel végződött, de az egy hatalmas nagy, amennyire elmondásra volt, hogy az egy hatalmas nagy ilyen bizalomvesztést okozott európai hírszerzői körökben, amikor kiderült, hogy a magyar kémelhárításnak az első számú embere az egy ilyen komoly orosz kémügynek a gyanúsítottja, vádottja lett. Na, valamelyik kérdés. Én addig megkérdezem, hogy te szeretnél ilyen chatcsoportba véletlenül bekerülni, mint az amerikai újságíró? Én nagyon sok chatcsoportban vagyok benne, és nagyon nehéz követni az információ áramlást, de bármilyen chatcsoportban rakjanak be engem. Tehát, hogy nyilvánvalóan nagyon szeretnék. Szijjártóval közösen. Igen. Ugye Szijjártóval legfeljebb nem tudom, SMS-ezni lehet, hiszen ő nem nagyon használ, vagy hát úgy tudjuk, hogy nem nagyon használ ilyen eszközöket. No, maradt még kérdés. Köszönöm. Nekem az Epstein aktákkal kapcsolatban lenne kérdésem, bár tudom, hogy ez nem annyira az orosz vonal. Nem igazán volt róla szó a magyar sajtóban, mint egy-két cikket leszámítva, viszont ennek vannak a dokumentumok alapján magyar vonatkozásai. Konkrétan említik egyszer Orbán Viktort is, hogy egy levélben, ahol a levél küldője ki van satírozva, megkérik Donald Trumpot, hogy kérdezzen utána egy magyar túlélőnek. Esetleg tudsz, vagy van arról információt, hogy valaki ilyen cikken dolgozik a magyar újságírók közül? Én úgy tudom, hogy amikor egy jó pár héttel ezelőtt ugye a legutóbbi ilyen nagy csomag Epstein akta felkerült az internetre, akkor azért a magyar média igyekezett ilyen kulcsszavas keresés alapján megtalálni a magyar vonatkozású neveket. Ugye az kiderült, hogy volt valami lakása Epsteinnek, amit itt nem tudom, el akart adni. Voltak lányok, akik Budapesten keresztül mentek ki, voltak ugye magyar modell, akit az ő figyelmébe ajánlottak, egy magyar tudós, akit a figyelmébe ajánlottak, hogy találkozzon. De ugye nagyon durva dolgokról én nem hallottam, és én egyébként kétlem, hogy megint csak kapacitás hiány miatt, hogy lenne olyan magyar újságíró, aki ezt valamilyen, nem tudom, mélyebb módon megpróbálná feldolgozni, és találna valami olyan vonatkozást, ami eddig nem jött ki. Egy olyan vonatkozás van, ami végül is magyar vonatkozás, és ezzel kapcsolatban én is próbáltam írni, hogy hát Epsteinnek az egyik ilyen legjobb haverja a régióból, az Miroslav Lajcsák volt, szlovák külügyminiszter volt, aki mikor kiderült, hogy ők nem tudom milyen elég ízléstelen módon nőkről levelezgettek korábban, Lajcsák azt állította, hogy ők nőkről sosem beszéltek, csak diplomáciáról. Tehát amikor ez kiderült, akkor neki le kellett mondani a szlovák miniszterelnöki tanácsadói tisztségéről, de benne maradt a felügyelő bizottságában annak a Sovnaft szlovák finomítónak, aminek a MOL a tulajdonosa. Tehát egy magyar cég az, aki még mindig ott tartja egy viszonylag befolyásos, jól fizető pozícióban Lajcsákot, és egyébként sem a MOL, sem a Sovnaft az nem reagál az újságíró kérdéseire, tehát az a taktikájuk, hogy ők így homokot dugják a fejüket, és azt várják, hogy a hírciklus az átmenjen ezen a botrányon, ami hát sajnos meg is történt. Ezt számítva ilyen komolyabb dologról nem tudok.
további jelentkező? Na. Nekem az lenne a kérdésem, hogy a választások kimenetelétől függően milyen kilátások előtt áll a magyar újságírás, illetve a fiatal generációt mit gondolsz, hogyan lehetne pótolni? Ugye most eléggé hiányszakma az újságírás, ahogy te is elmondtad, és a fiatalok körében, vagyis így az én körömben, nem a legnépszerűbb szakma, amit választanak elsősorban. Tehát így erről mi a véleményed az utánpótlásról? El kell terjeszteni, hogy ez olyan, mint a kémkedés, és izgalmasabbnak tűnik. Hát mind a kettő nagyon, nagyon jó kérdés. Az egyik, hogy a választás kimenetelétől függően mi lesz a sorsa ennek a szakmának. Hát én azt szoktam mondani, hogy az elmúlt 16 évben a trend az teljesen egyértelmű irányba mutat. Én egyszerűen arra alapozva, hogy mit láttuk az elmúlt 16 évben, én nem nagyon tudom elképzelni, hogy egy trendforduló következne be, hogyha a jelenlegi kormányzás folytatódik, ami azt jelenti, hogy eddig minden évben csak rosszabb lett, minden évben kevesebb újságíró lett, minden évben egyre inkább ez egy hiányszakmává vált. És ugye amire te rákérdezel, ez a másik része annak, amit már említettem, tehát az, hogy ez egy hiányszakma, az, hogy nincs elég fiatal, ez milyen összefügg azzal, hogy nincs elég újságíró, aki meg tudja írni ezeket a történeteket. Amikor én újságíróvá váltam a 2010-es évek elején, akkor ez még egy ilyen viszonylag divatosnak számító, ilyen könnyed valami volt. Tehát én aztán baromira nem úgy vágtam ebbe bele, hogy majd nem tudom, engem a kabinet főnöke, vagy hát a miniszterelnök előző miniszter az azt mondja, hogy én a hazállás bűncselekményet követtem el. Köszönöm. Tehát, hogy amikor én ebbe belevágtam, akkor hát én nem azzal vágtam bele, hogy majd ez lesz. Hát ha valószínűleg akkor nekem azt mondják 20 akárhány évesen, hogy ide fut ki a karriered, akkor lehet, hogy azt mondom, hogy akkor mégis maradok magyar tanár, ami a diplomám szerint lennék. Az, hogy a fiatalokat hogyan lehetne bevonni, hát nem tudom, de egyébként nagyon-nagyon sok tehetséges fiatal van azért a magyar újságírásban, és ami szerintem egy különösen jó dolog, hogy a nemi arányok is jobban kiegyenlítettek, tehát hogy több női újságíró van, több női oknyomozó újságíró van, több fiatal női oknyomozó újságíró van, ami szerintem nagyon fontos, hogy ez ne egy ilyen macsó klub maradjon, mint amilyen volt valamikor, de alapvetően a másik nagy változás az nem csak az, hogy ez egy hát néha stresszessé válik ez az újságíró szakma, hanem hát az anyagi körülmények. Tehát amikor én elkezdtem újságot írni, akkor ez még egy ilyen, nem tudom, normális középosztálybeli életszínvonalat lehetővé tevő valami volt, és hát aztán az újságíró fizetések, hát azok nem az inflációval, meg nem a megélhetési költségek emelkedésével arányban nőttek, mondjuk úgy. No, szerintem kimérjük meg most már Szabolcsot, meg magunkat is. Hosszú volt az éjszaka, és egyre durvább irányba megyünk el, meg egyre szomorúbban, mert így elgondolkoztam, hogy melyik Kekko egyetemet lehetne megkérni, hogy akkreditáljon egy ilyet, mondjuk a Neumann János Egyetemen vicces lenne egy oknyomozó újságírás. Köszönöm szépen mindenkinek a részvételt, ahogy mondtam, jövő héten április 2-án várunk. Közmédiának is van. A közmédiának is van újságíróképzése. Elfelejtettem. Meg a TV2 Akadémia. Tehát vannak itt azért lehetőségek. Szóval köszönöm mindenkinek, hogy itt voltatok. Április 2-án Lacó Adriennel átbeszéljük ezt a bizonyos úton álló témát, hogy a magyar állam hogy vált úton állóvá, és mi történt itt, és mi a jogi helyzet. Ott inkább a jogászkodás fog történni, várunk benneteket. Szabolcs, köszönjük szépen, István, köszönjük szépen. Közönségtől még annyit szeretnék kérni,